És akkor üdvözlünk mindenkit itt a Space Junkie YouTube csatornán, ismét visszatértünk egy péntek esti műsorral. Remélhetőleg sokan leszünk, remélhetőleg sok kérdésetek lesz, és hát egy nagyon érdekes témát hoztunk, egy nagyon érdekes vendéggel kiegészülve. Természetesen, ahogy ilyenkor szokásos, én megvárom, még megjönnek az első visszajelzések, hogy hallhatóak, láthatóak vagyunk. Talán megjöttek az első visszajelzések, bár ez nekem egy icili-picit itt korainak tűnik, mert hogy ennyi idő kell, nagyjából még átfut az adás, de úgy nézem, hogy minden zöld. Rendítsek, akkor viszont kezdjük el. Nos, a mai adásban itt van velünk ismételten Kis László, aki Széchenyi Díjas csillagász, a Csillagászati és Földtudományi Kutatóközpont főigazgatója. Szervusz Laci, üdvözlünk ismét Gabona köreinkben. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, üdvözlöm a kedves nézőket, nagy örömmel ülök itt ugyanebben a székbe egy másik műsorba belebeszélve. Jó volt legutóbb, és hát nagy élmény, remélhetőleg ma este is az lesz. Szerintem efelől senkinek nincsen semmiféle kétsége. A másik, ugye, tag, aki itt van velünk most, aki már szintén szobabútor, mint jó magam. Szervusz Dávid, hello, hello, mi újság van? Szép jó estét, sziasztok! Én is már nagyon vártam ezt a műsort, mert még Lacival nem volt közös adás, de most akkor ez is debütál. Így. Mindig van egy első. Így van. Én pedig Szabi vagyok, és hárman leszünk a házigazdátok a mai élő adásban. Még mielőtt nagyon belekezdenénk, én azt mondom, hogy először is rettentően köszönjük szépen azt az elsőprű mennyiségű figyelmet, amit a Biari Gáborral lefolytatott, és ugye a Lacival lefolytatott hármasban történt beszélgetésünk övez. Hát egyszerűen, én nem tudom, te Laci mondtad az adás alatt, hogy majd akkor elérje. Majd lesz 20 000, igen. Majd lesz 20 000, tehát olyan szinten lett 20 000, hogy már most már azt hiszem, hogy talán a 280 000-es nézettségét is átnéztünk. Ez messze menőleg a legsikeresebb, legrövidebb idő alatt a legsikeresebb adásunk, ami hát ez valószínű a te személyednek, valószínű a Biari Gábor személyének, és a témának köszönhető, de mindegy, mondjuk úgy, hogy ez egy a megfelelő, hogy mondják ezt, egy tökéletes vihar, azt hiszem így hívják, amikor tényleg minden együttható így egybe esik, és akkor tényleg így megtörténik a csoda. Fantasztikus egyébként, még egyszer nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, és nagyon érdekes beszélgetésben vehettem én is részt, és tényleg a nézők is sokan többször visszanézték már ezt a beszélgetést, csak úgy, mint én, úgyhogy erre még vissza fogunk szerintem egyszer majd talán térni, ha lesz valami fejlemény az ügyben. Na, de a mai beszélgetésünk témája nem ez, hanem akkor az adás után én mondtam is neked, hogy mi lenne, hogyha beszélgetnénk valami olyan témáról, aminél van egy közös többszörös, ami a rakétaindítások is. Hát ugye te magad csillagászként ugye részt vettél, és reprezentáltad úgymond magad és magát a magyar népet, vagy Magyarországot. Magyarországot, ugye, A Keops űrtávcső kifejlesztésében, indításában ott voltál, tehát ott voltál Kourouban, de inkább én nem nagyon akarom elhappolni előled a témát. Azért hívtunk meg, hogy egy picit beszélj nekünk erről a programról, hogy került ebbe magyar részvétel, milyen élményeid voltak, és akkor utána majd rákanyarodunk magára a kourou-i élményekre, mert hát ugye az is az, ami igazán közel áll hozzánk, de hát természetesen a magyar vonatkozás ez egy fantasztikus dolog. Úgyhogy én is átadom neked a szót. Néha én meg foglak állítani, hogyha van valami jó, frankó, releváns kérdés, és akkor szerintem ez egy ilyen kis beszélgetés estének ígérkezik. Jó. Egyébként tényleg ezt mondhatjuk, egyébként ez egy ilyen spin-offja a legutóbbi, legelső beszélgetésnek, hogy beszélgessünk valami közös, mert tényleg amikor most legutóbb erről mi egyeztettünk a technikákat, meg akármiket, akkor mondtam, hogy azért a nézőknek nem fog az úgy föltűnni, hogy de hát gyermekeim az úrban, ez egy 4 évvel ezelőtti indítás, mi az Isten beszél 4 évvel később erről az egészről. De hát ténykérdés, hogy ez egy nekem once in a lifetime élmény volt, tehát egy olyas valami, ami amikor majd odaérünk, akkor mondom, hogy milyen mély hatást gyakorolt rám, és hát adott esetben ehhez a közönséghez még valószínűleg
valójában nem tudtam elmondani az elmúlt években sem. Mm-hmm. És hát ugye utólag meglátszik azt, hogy megérte a dolog. Úgyhogy van, mondhatjuk azt, hogy van több apropója is. Meg hát ti is jártatok tavaly indítását, tehát úgy valahogy összehozta így, összesöpörte a szél az összetevőket, hogy ez a ma esti műsornak, akár még mondhatjuk azt is, hogy van aktualitása. Igen, a végén majd egy picit majd beszélnénk a mi élményeinkről, mindenképpen érdekes lesz látni a kontrasztot. Egy Soyuz indítás. Hát igen, három különböző rakétát láttunk, ugye? Igen. Hopp, várjál, most visszahallunk. Igen, szerintem némítsd le az adást, hogyha megy esetleg a YouTube-os adást nálad, Laci. Az előbb még jó volt, de vagy... A YouTube az le van némítva, az nem kéne, de most jó talán. Aha. Most szerintem hogyha... jó. Jó, oké. Okay. Valami volt az előbb. Lehet, hogy szerintem a Discordon lehet, hogy tudod, nincs le némítva a kis ablak. Az még lehet egy megoldás, elnézést, kedves nézők, a technikai dologért, de hát az mindig elmondjuk, ez az élőadások varázsa, ezt szeretjük csinálni, ugye? Igen. És ez benne van. Esetleg, hogyha nézed, tudod a képernyőt, amit én megosztok feléd, lehet, hogy ott nem volt lenémítva, de majd, hogyha aktuális, akkor... Majd kiderül. Akkor visszatérünk rá. Jó, oké. Okay. Na igen, azt akartam mondani, hogy majd akkor beszélgetünk egy picit a mi élményeinkről is, nagyon jó lesz párhuzamba állítani. Jó, oké, akkor ha gondolod, akkor halljuk, hogy mi is volt ez a Cheops küldetés, meg hát jó. Ugye ez folyamatában zajlik jelenleg is. Hát ugye maga a Cheops az egy Characterizing Exoplanet Satellite nevű dolog. Ez itt most megjelent a kép, ez úgy ránézésre a Föld fölött egy valami óriási dolog, ez valójában akkora, mint egy mosógép. Tehát ténylegesen egy normál, előbedobós mosógép, még olyan is az alakja, ott az elején az egy maga a teljes apertúra, ami ott látszik, a legkülső árnyékoló, az egy olyan kb. 50 centis lehet, a legbelsejében egy 30 centis tükrös teleszkóp, az egy ilyen vastag combos távcső. A Characterizing Exoplanet Satellite, ez a betűszónak a feloldása, exobolygó karakterizálós, exobolygó jellemző űrtele, vagy hát szatellit, egy alacsony földkörüli pályára állított, tehát gyakorlatilag másfél óránként a Földet megkerülő űreszköz, ami 2012-ben kapott egy európai űrügynökségi támogatást, és ott akkor mi magunk csatlakoztunk az egészhez, és most 2023 végén, 11 évvel később azt mondom, hogy életem egyik legjobb döntése volt ebbe a csapatba becsatlakozni, már rögtön from day one, ami még ott azért volt ott day minus one is, de az majd később fog kiderülni. Szóval ezt látszik itt most ezen a képen, a Cheops, egy nagyjából 56 kilós műhold, aminek az egyetlen célja fedési exobolygók csillaguk előtti átvonulását megmérni, és ebből származó fényesség csökkenést kimérni az világűrből, és ebből pedig a bolygónak az átmérőjét kilométerbe minél pontosabban megmondani. Ez majd ki fog derülni, hogy miért érdekes. Szóval ez indításként szerintem erről a keringő mosógépről elég. Úgyhogy nyugodtan mehetünk a következő oldalra, nem tudom, hogy mi a következő, már én sem emlékszem. Pontosan, igen, hogy az alapjelenség, ami már azóta ugye volt még, mi a francia, mivel a gimnáziumot befejezett, érettségi tételsor is, ugye az alapjelenség, amire a Cheops ki lett hegyezve, van a csillag, körülött az a fekete gombóc maga a bolygó, az exobolygó, az extraszoláris bolygó, más csillag körül keringő bolygó, ami a 95 óta tudjuk, hogy ilyenek vannak, 2019-re kaptak fizikai Nobel-díjat, az a két svájci csillagász, Michel Mayer és Didier Queloz, akik a legelsőt 95-ben felfedezték. Didier itt volt egyébként idén májusban Budapesten, tartott egy előadást az Akadémia, a Csillagászat Intézetben is volt, kihasználatosan három napig volt Budapesten, egy napot itt töltött nálunk. Szóval itt az alapjelenség az, hogy ebben a nagyon fontos területen a legszexibb exobolygók azok, amelyek tudják azt, hogy minden keringés során elvonulnak a csillaguk előtt, és alul ott lehet látni idő, függvényében a fényesség, ugye a csillagok gyakorlatilag végtelen messze vannak tőlünk, pontszerűek, mi ezt nem látjuk távcsővel,
Amit látunk az az, hogyha mérjük a csillagnak a fényességét, a bolygó bevonul a csillag elé, nincs saját fénye, legalábbis optikai tartományban, lecsökken a csillagnak a fényessége, aztán kivonul a korong elé, és akkor visszatér a csillag az eredeti fényességéhez. Két számpélda, a Jupiter, ami napunknál 10-szer kisebb átmérőjű, a korongja 100-szor kisebb, a Jupiter egy napméretű csillagnál 1%-os fényesség csökkenést okoz. A legelső fedési exobolygó HD 209-458, azt a Földről föl lehetett fedezni. A Földünk az 100-szor kisebb átmérő, mint a napunk, a korongja, az a ugye, átmérő négyzetével arányos, 100-110 ezerszer kisebb, a Földünk nap előtti elvonulás egy ronda zöld UFO lénynek 100 fényévre tőlünk, egy 10 000-nyi fényesség csökkenést okoz, egy 100%. Ilyen pontosságú fényességmérés, hogy ezt a elhalványodást kimérjük, a Föld felszínéről lehetetlen. Muszáj az űrbe tenni dolgokat. Itt azt hiszem, hogy jönni is fog egy ide jó kis animáció. Ott átrohan. Te jó. Ez kifejezetten... Ez az LTT 9779B. Ez azt írja, hogy the shiniest known exoplanet. Gyönyörű neve van. Ugye az ilyen fedésiket, hogy vannak 2000 óta tudjuk, hogy akkor volt legelőször ilyesmi felfedezve, és aztán az elmúlt 21-22 évben robbanásszerű volt a fejlődés, több űrtávcsőnek köszönhetően, és rá fogunk nagyítani, ezek mind fantáziaképek, tehát mi ilyet nem látunk még a legjobb eszközeinkkel is. Nekünk, a tudósoknak a rendkívül unalmas ez, amikor elhalványítja a csillagot, aztán hogy visszajön a fázis, egyébként az is megjelenik egy adatként, most nem raktam be ilyen görbéket, majd lehet, hogy te később beraksz egy ilyet, ahol látszik azt, hogy a mérési adatsorban, hogy főfényesedik. Ugye ilyenkor látjuk a bolygónak a nappali oldalát is, de a bolygónak a nappali oldala, ami visszaveri felénk a csillagának a fényét, az is ilyen 10 000-ékes effektus, 100%-os. Ki lehet mérni, de borzasztó nagy pontosságra van szükség. Ezért kellenek űrtávcsövek. Ugye a Kepler volt az, ami egyébként ebbe a legtöbbet hozta, és a ma ismert több mint 5000 exobolygónak a nagy része a Kepler űrtávcső által felfedezett fedés exobolygó. Kiraksz engem, mert nagyban meg is mutatnám, a Kepler itt van a kezembe. Egy napkörül keringő űrtávcsőnek egy ilyen modellje, így néz ki. Ezt papírból kaptam még, amikor hallgatóm volt Hodosán Gabriella, ha jól emlékszem, tőle kaptam. Ugye ez volt az, ami felfedezett rettenetesen sokat. És ez mind ugyanez. Elhalványodik, megy tovább. Elhalványodik, megy tovább. Az igazán érdekes, akkor jönnek el, amikor több elhalványodás is van, tehát több bolygó is ismert. Jelenleg a legtöbb bolygós fedési rendszerben 8 bolygó. 8, hol van? Így van. 8 bolygót ismerünk, de vannak 6 bolygósok, 5 bolygósok is, tehát ezek eszméletlenül pontosan éléről látszó bolygórendszerek, hogy lássuk mindegyiknek a fedését, ahogy egyre távolabb és távolabb megyünk. Szóval a Keops az arra készült, hogy akár a Kepler, akár a jelenleg amerikaiaknak működő TESS exobolygó kereső távcsöve, az egy adott mezőt néz, és aztán megy tovább, és akkor néz egy másik mezőt. Az már vissza oda nem megy. Se a Kepler nem ment vissza, főleg miután elromlott 2013-ban, se a TESS, csak nagyon sokkal később megy vissza ugyanoda. Ugye maga a Keops, az beleillik abban a sorozatban, mint a 2020-as években az exobolygós űrtávcsövek korszakának nevezünk. Balra fönn a TESS. Az 4 darab 10 centis, 12 centis kamera, kvázi teleobjektívből áll, és a Föld-Hold rendszerbe kering, és keres ilyen periódikus fényesség csökkenéseket, amit exobolygók okoznak. Az egy kereső program. 18 óta működik, nagyon köszönjük szépen, nagyon jól működik, ő egy NASA program. Uh-huh. A Keops jobbra fönt, az, amihez mi magyarok, ugye, ez mindegy. A Keops, ami az első volt, amihez magyarok is ipari partnerrel is hozzájárultak, tehát a 56 kilós műholdon 1,2 kiló az Miskolcon készült az Admatis Kft. Műhelyeibe. Szóval a lényeg az, hogy az nem fölfedező, hanem karakterizáló. A Keopsba az az újszerű, hogy bárhova oda tud nézni az égen. Tehát ha tudjuk, hogy ott valahol van egy érdekes exobolygó, azt a Keopsszal meg tudjuk mérni. Ja, alul a Plátó meg az Ariel azok az Európai űrügynökségnek a jövőbeli exobolygós űrtávcsai. A Plátóval visszatér
a csillagászat, az Európai Ügynökség pedig először a keresésre adja a fejét. Ilyen 70 vagy 50, nem, bocsánat, 26 darab kisebb távcső egy nagy égbolt területen fogja csillagok százezreit nézni, és keresni ugyanúgy a fényesség csökkenéseket a fedési egzobolygók által. Az Ariel jobbra lent, az azért nagyon érdekes lesz, hogy a Plátó jó esetben 27-28-ban fog elindulni, az Ariel az 29-ben fog elindulni, és visz magával egy társat, a Comet Interceptort. Egy rakéta fogja fölvinni a kettőt, a Comet Interceptor az egy másik program, arról majd egy másik műsorban beszélgetünk. Az Ariel viszont az egy olyan távcső, ami a James Webb-bel kívánja úgy fölvenni a versenyt, hogy a James Webb mondjuk megméri a 10 év alatt egy olyan 15-20-30 exobolygónak a légköri színképét. Ehhez képest az Ariel az első 5 évben 1000 exobolygónak a színképét fogja megmérni, és maga az alapgondolat pontosan ugyanaz, mint amiről eddig is beszéltem, hogy megmérni, hogy mennyit csökken a bolygó által a csillag fényessége, de ha ezt a mérést megtekered egy olyan csavarral, hogy ezt a fényesség csökkenést színenként külön megméred, akkor kijön a végén az, hogy milyen színben, mekkorának látszik a bolygó, ami nem más, mint a bolygó légkörének a színképe. Azon a hullámoszon, ahol a bolygó átlátszik, a bolygó légkör átlátszik, ott kisebb lesz. Ahol nem látszik át, ott nagyobb lesz, ezért a fedés mélysége változni fog. Igen, az Ariel. És nagyon büszke vagyok rá, hogy a Keops volt az első, mivel mi magyarok részt vettünk, nagyon komoly ipari partner rész, hát 1%, de az nekünk nagyon komoly volt, és egyébként komoly volt, mert egy hiányzó tudás volt. És az Arielnél ugyanez az Atlantis Kft. Kapott egy nagy szerződést, és ők dolgoznak rajta, hogy az Arielnél ugyanazt a hűtést megcsinálják. Na itt a Keops megint a mosógép, ott vannak az országok, ugye összesen 11 országból, ha jól emlékszem, főleg Nyugat-Európai, a Kelet-Európában egyedül Magyarország Csillagászati Intézet, a Csillagászati és Földrengésekutató Központból, akkor még csak Csillagászati Intézet, az Admatis Kft., illetve aztán az ELTE Gotthard Asztrofizikai Obszervatóriuma is megjelent, hiszen az én emberem Szabó M. Gyula oda ment tovább igazgatónak, és aztán onnan csinálja nagyon jó tudományát. Szóval a Keops mellett, ott, ha megnézik a kedves nézők, ott van egy ilyen piros-fehér-zöld, ez a magyar föld, az nem egy rosszul főrakott olasz zászló, hanem az egy valódi magyar zászló. Az ott, hoppácska, hoppácska. Az olasz úgyis ott van mellette kicsit balra. Ugye, amikor ez elindult, akkor azért nagyon büszkék voltunk rá, hogy az első olyan asztrofizikai űrtávcső, amiben magyar vas is repült. Tehát voltak már korábban magyar érdekeltségek asztrofizikai űrtávcsőknél, de mindig a tudományos programhoz tettük hozzá a tudásunkat. Uh-huh. A Koró ilyen volt, a Kepler is egyébként ilyen volt. A TESS az pláne ilyen volt, hogy mi úgy bedolgoztunk, fontos, a Gája is ilyen. A Herschel is ilyen volt. Tehát egy csomónál a magyar csillagászok, a magyar csillagászatban az elmúlt 20 évben teljesen egyértelmű, hogy az űrcsillagászat az egy hajtóerő, egy húzó téma lett. A Keops volt az első, ahova magyar vas is bekerült. És az majd mindjárt kiderül, hogy mi is volt annak a sztoria, hogy a magyar vas be tudott kerülni, de mi erre nagyon-nagyon büszkék voltunk, mert mindig azt mondtuk, hogy a tudomány a kérdése, hogy azok valójában senkit nem érdekelnek pár tucat szakemberen kívül, vagy pár száz szakemberen kívül, meg az érdeklődő nagy közönségen kívül, de hogyha tudunk a tudományos kérdéseinkkel ipart fejleszteni, akkor tényleg az a legszebb, az a klasszikus, bizonyos körökben tripla helix modellnek ismert gazdaságfejlesztést csináljuk, hogy a tudomány adja a kérdést, az állam ad finanszírozást, amivel aztán a cég maga is fejlődik, és aztán a cég az új referenciákkal önálló versenyképes szereplő lesz egy piaci szereplőként. Tehát ha ezt tudjuk erősíteni egy ilyen tudományos projekt, akkor a magyar gazdaságot is tudjuk erősíteni. Uh-huh. És én erre nagyon büszke vagyok, hogy a Keops esetében ez nekünk sikerült. És azért nagyon fontos, hogy egy kis országként ebben tudunk tényleg érdemben tenni valamit. Tehát ugye nincsen űrprogramunk, lesz majd, ha minden jól megy, űrhajósunk, tehát ugye űrprogramunk. Van űrprogramunk, bocsánat, igen. A magyar kormány elfogadott egy űrstratégiát, uh-huh. amiben le vannak írva tényleg hívó szavak, ugye a magyar űrhajós az egy ilyen dolog, vannak ugye
a magyar telekommunikáció, egy geostacionárius magyar műhold, tehát vannak megfogalmazott dolgok a magyar kormány által elfogadott űrstratégiába, ez abszolút tapsolok neki. Én azt sajnálom, hogy az űrcsillagászata sajnos nem került be ebbe a stratégiába, de hát van ez így, mi ettől még tudunk dolgozni, hogy az Európai űrügynökség az támogatja ezeket a tevékenységeket. Laci, na mindegy, csak egy gyors kérdés. Jött egy olyan kérdés, mond. Hogy de ezek csak a közeli bolygók észlelésére alkalmas, egy-két éves keringéssel hogy találják meg? Remélem, érted a kérdést. De ezek értem csak a kérdést, valóban a... Ugye a TESS az, ami most már talál egyre hosszabb periódusú exobolyókat. Ténykérdés, hogy minél messzebb van a csillagtól a bolygó, annál kisebb esélye találjuk el, hogy pont éléről lássuk a dolgot. Uh-huh. De nagyon sok csillag van odakint, amit eljut rendszerünkbe 100 milliárd csillag. Mondjuk jó, oké, a TESS az például mondjuk a leginkább csak a legközelebbi mondjuk mit tenni, 15 milliót monitorozza, de a 15 millió... az még forintban is szép szám, euróba pláne, de csillagban meg végig inkább. És ha azt mondjuk, hogy minden csillagnak van bolygója, mert egyre inkább ezt ki lehet jelenteni, akkor a 15 millióból is jelentős számba lesz az, hogy el tudjuk kapni. És igaza van a kérdezőnek, a legérdekesebbek azok, amelyeknek egyre távolabb és távolabb kerülünk, amiknek egyre kisebb eséllyel kapjuk meg a fedést. Pont ma, vagy tegnap nyilatkoztam az Inforádiónak, talán nem gond, hogy ilyen média termékeket megemlítek, azt az Infostarton ki is jött a cikként, a K218B. Ott például egy vörös törpe körül 33 napos periódussal kering, egy lakhatósági zónába keringő, hát egy ilyen mini Neptunus, egy ilyen vacak. És akkor ott a hír az volt, hogy dimetil szulfidot, meg metánt, meg széndioxidot találtak a James Webb-el. Az például 33 nap alatt kerüli meg, de az a 33 nap annyira picike a csillag, hogy az már a lakhatósági zónában van. Aha. Tehát nem túl közel, hogy túl forró legyen, nem túl távol, hogy túl hideg legyen, hanem pont just right place, mondja a művelt francia. Szóval a lényeg az, hogy igen, ez egy nagyon helyes észrevétel, hogy ezekkel a módszerekkel, ezekkel az eszközökkel a tudásunk nem terjed ki jelenleg az igazi Föld 2.0-ákra, amelyik 365 nap alatt kerülik meg a csillagukat. Nekünk kellenek a rövidebb periódusú, de ennél működik az, hogy ha csillagot lejjebb tekerjük, tehát egy törpecsillagot, egy vörös törpét vizsgálunk, akkor még akár élet számára alkalmas bolygókat is nézegethetjük. Tehát ez egy friss területe a csillagászatnak, nem? Tehát ez pár éves. Persze, tehát én 91-ben kezdtem az egyetemet, a József Attila Tudományegyetemen Szegeden. Fizikus voltam, még akkor nem is volt a csillagász képzés. 96-ban végeztem el. A legelső exobolygó felfedezése 95-ben egy Nature cikk volt, Michel Mayor és Didier Queloz, a professzor és a PhD hallgatója. Két évvel felfedezés után Los Alamosban vettem részt egy konferencián, csillagok fizikájával foglalkozó konferencián, ahol egy nagy tekintélyű idős kolléga fölállt, és elkezdett ordítani, miután az egyik ilyen exobolygó felfedező kutató tartott egy exobolygós előadást a csillagok fizikájáról szóló konferencián, hogy de hát ilyen bolygók nincsenek. Ugye akkor még nem ezt a fedési effektust használták a felfedezésre, hanem amikor a bolygó meg a csillag kering egymás körül, akkor a csillag néha közeledik hozzánk, néha távolodik tőlünk. És ez Doppler effektussal, mint ahogy a rendőr is megméri, hogy gyorsabban mész 130-nál az M3-ason. A Doppler effektussal a csillagnak a színképéből ki lehet mutatni, hogy valami rángatja. Uh-huh. És ezt nem akarták elhinni, mert annyira fura bolygók jöttek ki. Legelőször de 3 nap és közelebb, mint a Merkur, és nagyobb, mint a Jupiter. Ilyen nincs is a naprendszerben. Tehát a legelsők kiválasztási effektusok miatt, mert a méréstechnika csak erre volt igazán érzékeny, nagyon fura exobolygók voltak, nagyon beteg rendszerek voltak. És nem is hitt el senki, nagyon sokan nem hitték, hogy ezek tényleg bolygók. És a legelső fedési kellett, a HD 209458, ami bebizony először volt Doppler bolygó, és egy David Charbonneau nevű amerikai, akkor még PhD hallgató, a Harvardi Csillagászat és Asztrofizika Intézetnek, a Center for Astrophysics-nek a professzora, volt az, aki kiszámolta, hogy valamikor van esély, hogy átmegy a csillag előtt, és PhD hallgatóként egy Schmidt-Cassegrain távcső, egy amerikai parkolóban megmért egy CCD kamerával, hogy tényleg a csillag elhalványodott. Hihetetlen. És akkor volt az az áttörés, amikor végre elhitte mindenki, hogy tényleg vannak ilyen hülye bolygók más csillagok körül, amik ilyen nagyon furák, nagyon betegek. És aztán, amikor jöttek az űrtávcsövek, főleg a Kepler, ami kitágította a horizontot, akkor jött elő az, hogy rettenetesen változatosak ezek a rendszerek,
És én a 2009-ben, amikor Ausztráliából hazatértem Magyarországra, én egész addig csak a csillagok rezgésével foglalkoztam. De bekapcsolódtam még Sydneybe a Kepler űrtávcső tudományos programjának az előkészítésébe, és hát megmondom őszintén, egy kis témaváltozása, igazából a Magyar Tudományos Akadémia Lendület programjában egy exobolygós kutatócsoport fölépítését vállaltam el. És így kerültünk bele egyébként a Keopsba is, hogy 3 évvel később jött a lehetőség, hogy egy űrtávcsöves, exobolygós űrtávcsöves projektbe bevigyem a csoportomat, amit az akadémia 2009-ben 211 millió forinttal megtámogatott, akkor az egy jelentős, mint 700 ezer euró volt. Egy másik pályázatból elnyertem még 89-et, úgyhogy én 2009-ben úgy jöttem haza Sydneyből, hogy volt 300 millió forintom 5 évre, és akkor abban elkezdtem építeni saját kutatócsoportot. Ez egy sikeres kutatócsoport volt, és a KEOPS az ezen kutatócsoportomnak, a KEOPS belüli magyar részvétel az ezen kutatócsoportomnak, mondjuk így, hogy a Pinnacle, tehát ez a csúcspontja volt, és a csúcspontja mindmáig. Igen, ezt akartam is kérdezni, hogy ugye akkor mi nem voltunk ízatagok, tehát 15-ben csatlakoztunk, és ez ugye 12-es projekt, tehát hogy akkor végül is így megválaszoltad, hogy bár nem voltunk tagok, de mégis sikerült bekerülnünk. Hát figyelj, a magyar csillagász, figyelj, a magyar űrkutatók már ugye a Vegát, amikor építi, a Vega, ahogy a Venera Galle, ugye az oroszokkal együtt ment, de utána például a ugye Isten nyugosztalja, nemrég volt az egyéves évfordulója, a Szegő Károlynak halálának az évfordulója. Ugye ő a KFK-i területén, a RMK-iban, a Részecske és Magfizikai Kutatóintézetben vezetett egy nagyon jelentős űr kutatócsoportot, akik bolygószondákat építettek, és ugye a Cassini-be is a Churyumov-Gerasimenkohoz elküldött Rosetta szondába is, ők benne voltak úgy, hogy mi nem voltunk ÉZA tagok. Magyarországnak egy nagyon különleges társult tagi státusza volt nagyon sokáig, 20 évig, 90-es évek közepétől. És ez a társult tagsággal járt bizonyos forrás, bizonyos finanszírozás, évi 1-2 millió euró, nyi nagyságrendű összeg, és akkor ezt a hazai űrkutatók viszonylag alacsony létszámmal, alacsony aktivitással, de tudták már használni a 90-es éveknek a közepétől. Úgyhogy nem volt az példanélküli, hogy magyarok bekerültek programokba, hiszen a Gájában Szabados László is már 2000-es évek elején bekerült. Pontosan ez a társult, a PECS program volt ennek a pontos megnevezése. Társult tagi, társult, olyan tagország, ami még nem tagország, de nagyon szeretné, és akkor van egy ilyen kiskapu, amit úgy hívnak, hogy társult tagság az ÉZA-ban. Szóval ez mi is így kerültünk be. Érdekes. És maga a ugye itt a KEOPS, First ESA Small Mission, ez talán itt lehet elmondani ennél a képnél, hogy az ÉZA-nál tehát sokan hiszik azt, hogy az Európai Űrügynökség az egy tudományos valami. Nem. Az Európai Űrügynökség az egy iparfejlesztési kormányközi egyességen alapuló nemzetközi szervezet. Kormányok állnak össze, 3 évente minisztertanács ülésén döntik el a következő 3 évnek a költségvetését. És az alapmodellje egyébként ugyanaz, mint például a CERN-nek, a CERN-nek, ugye a részecske gyorsítónak, a svájc-francia-olasz hármas határon, vagy például az ÉZO-nak, az Európai Déli Obszervatórium, nem véletlen, ezek ugyanazok az emberek alapították ezeket a szervezeteket a 60-as években, 1960-as években. Az ÉZA-ban a Science Program, a tudományos program, az, amikor én ott voltam ilyen valamiféle szakértő, akkor a akkori évi 5,5 milliárd eurós költségvetésnek, most már azt hiszem 7 milliárd, volt egy 8%-os komponense, akkor évi 508 millió euró. Tehát az ÉZA-nak a legnagyobb tevékenysége az az iparfejlesztés, a földmegfigyelés, a telekommunikáció, a navigáció, ennek az elősegítése, ennek a fejlesztése. De van egy 8%-9%-os része az ÉZA éves költségvetésnek, amit a Science Program nevű tudományos program kötelezően vállalt valami csinálja. És a Science Programban volt nagyon sokáig két különböző küldetés, a Large Mission, vagyis hát, bocsánat, a 2015-35 között időszakra, már 2000-es évek első évtizedben meghatározták azt, hogy kétféle misszió, a Large Mission, meg a Medium Mission volt előlátva. A Large milliárd euró per küldetés, ilyen például a LISA, ilyen például a JUICE, ilyen például a Solar Orbiter. Meg a Medium Mission, ami 500 millió euró, így ökölszabályként.
fél milliárd euró per küldetés. Ilyen lesz például a Plato is, meg az Ariel is. És a lényeg az, hogy ezek a large missionök, meg a medium missionök, amelyek ilyen tipikusan 20 évig tartanak, ezek jellemzően a nagy ÉSA tagországok által dominált programok. És egyik éve, talán 2011-ben, az egyik miniszter, amikor volt a minisztertanácsülés, vagy 11-ben, vagy 12-ben, talán akkor már tagország volt Csehország, azt hiszem ő állt föl, és elkezdte verni az asztalt, ezt nem voltam ott, de szemtanúk mesélték, a minisztertanácsülésre, hogy mi az Istenért nem lehet a kisebb országnak is dobni valami csontot, valami koncot, nyilván ez csak idézőjelbe véve. Tehát valami kisebb volumen, amit kisebb országok is meg tudnak csinálni. Miért mindig a németeknek, meg a franciáknak, meg az angoloknak, meg az olaszoknak kell elvinni minden? Uh-huh. És ekkor jöttek elő azzal a koncepcióval, hogy akkor az ÉSA csinál egyszerre egy kísérletet, egy small missionre. Ezért a Keops, ez az első, és úgy tűnik, hogy az utolsó is ebben a sorozatban, tehát ez egy unikális dolog. Azt mondta az ÉSA, hogy jó, kedves miniszter úr, vagy kedves miniszter urak, próbáljuk, hogy működik-e az a modell, hogy kis országok domináljanak valamiféle missziót. És akkor azt mondták, hogy adunk 50 millió eurót, a minisztertanács, ott szoktak ilyeneket eldönteni, adunk 50 millió eurót, mint ÉSA hozzájárulást, és jöjjenek a projektek, amelyek közül kiválasztjuk azt, ami aztán megkapja ezt az 50 milliót. És nagyon jelentős önrészt be kellett tenni. A Keops a 110 millió euróba került. A 60 millió önrész mellé lett az ÉSA-nak az 50 milliója. Úgyhogy ezért van itt egy First ÉSA Small Mission, amit a Berni Egyetem vezet. Schweiz. Tehát nem egy tipikus, hogy német, vagy olasz, vagy angliai intézet, hanem egy svájci egyetem, a Berni Egyetem vezeti, ennek látunk itten képeit. Szerintem menjünk is tovább, mert hogy lényegében a kis országok álltak össze, most ha benagyítunk az országokra, akkor valójában lehet látni, hogy ténylegesen itt azt mondja, hogy Svájc, Svédország, ugye Magyarország, Belgium, Ausztria, Portugália, tehát legalább fele a csapatnak nem a nagy országok. Tehát a nagy ország, a Németország, Franciaország, Spanyolország, Olaszország, UK, ugye ezek a nagyok az ÉSA-ba, a befizetési arányába is. És akkor megnézitek, valójában az ÉSA szelet ott jobbra lent, az az 50 millió euró, és nem 110, hanem 105 millió euróba került a megvalósítás. Svájc. Ő maga büszkén beletett egy másik, talán azt hiszem az is 50 millió, 45 millió eurót, vagy 40 millió eurót, vagy hát svájci frankot, és a kisebb országnak kellett még hozzátenni a saját vállását. Magyarország 1 millió eurót tett bele. Tehát mi egy olyan 1%-os partnerek vagyunk a Keopsba. De hogy kerültünk el oda, szerintem ezt most itt el is felejthetjük, mert nagyon szép ez a tortaszelet, csak hogy ez egy, miről beszélünk, ugye 110 millió euró. Én ezt átugranám most, mert ez inkább majd jöjjünk vissza, szerintem ez egy lezáró slide legyen inkább. Jó, oké. Okay. Hogy kerültünk ide ebbe az egészbe? Tehát született egy politikai döntés az ÉSA tagországok miniszterei, űrkutatásért felelős miniszterei által 2012-ben, hogy akkor fölhívást teszünk közzé, 50 millió euró, tessék, itt van. Tehát képzeljétek el egy nagy zsákot, ráírják 50 millió euró, és le kellett tenni javaslatokat, hogy kik szeretnék ezt elnyerni. Most itt egy irat, tudom, sose, de ha benagyítasz annyira, hogy elolvasható lehessen, akkor lehet látni összesen 37 letter of intent ment be, és 10-et választottak ki egy részletes elbírálásra. És ez 2012 tavaszán iszonyatos nagy nyüzsgés 11 évvel ezelőtt volt, hogy ott lehet látni kettes a Keops, Exoplanetary Transits. Mi magyarok nem a Keopsba indultunk erre az 50 millió euró fölirató pénzes zsákra, hanem egy Plavi nevű programba csatlakoztunk be, Planet Vision, Exoplanetary Transits and Astroseismology, tehát exobolygó tranzitok és astroseismológia. Amikor bekerült ez a kettő így erre a tízes listára, akkor már, és lehet látni, hogy két exobolygós is van, akkor azért, de ott, sőt, három exobolygós is, ha megnézik a négyes, a MAZE, MAZE, Magnetic Activity of Stars and Exoplanets. Tehát ténylegesen, hogy mi volt az, ami 2012-ben az európai űrkutatóknak a fantáziáját megfogta, akkor ezek a programok voltak azok, amelyek megfogták.
Én úgy kerültem ebbe az egészbe, hogy a Planet Visionnek a vezető, egy konzorcium állt össze belga és spanyol vezetéssel, és Madridból a spanyol figura eljött ide Budapestre 2012 elején, hogy hey László, hey Robert, aki a Szabó Robert, akkor még csak a Koró, meg a Kepler űrtávcsöveknek a szakcsoportjait vezettük mind a ketten, munkacsoportjait. Nem akartok-e részt venni egy ilyen exobolygós csillagok fizikájával foglalkozó űrtávcső projektbe? És azt mondtuk, hogy hát miért ne? Nem tudjuk, hogy ez mivel jár. Én abszolút nem voltam kép, hogy ez mivel jár. De azt mondtuk, hogy oké, induljunk el a Plávival, és akkor mi ebbe a projektbe bedolgoztunk. És a következő szlájdra elmész, akkor ez megmutatom azt, hogy ez a bedolgozás ez azt jelenti, hogy pályázatot írtunk. Egy 50 millió euróra írtunk egy nemzetközi konzorciummal egy pályázatot, például Madridba is. Azért mentem el 2012 májusába, 11 évvel fiatalabban, és szerintem akkor kb. 10 kilóval könnyebben, 15 kilóval könnyebben, mint most. Hogy ezt a pályázatot előkészítsük, és akkor ott mit tudom én elvittek minket az Kit kellett ez megoperálni egyébként? Mihez? A sikerhez. Nem viccelek, hát csak, hogy be vagy öltözve, körülbelül olyan, mint egy hát, operációra ilyen, mennél. Ja, az volt, nem, mindig az volt a kérdés, hogy ki mit tesz hozzá. Uh-huh. Tőlünk is azt kérdezték, hogy mivel tudnánk mi magyarok hozzájárulni mondjuk a Planet Visionhez. És akkor én körbejártam az általam ismert magyar űrcégeket, és az Admatis Kft. Volt az, aki azt mondta, hogy nagy lelkesedéssel, hogy hát ők tudnak adni passzív radiátort, vagy ilyen passzív hőkontrollt megvalósító radiátort, mert hogy ilyenre szükség van egy űrtávcső. Szóval úgy kell elképzelni, hogy a mi méréseinkben a működő elektronikák hőt termelnek, ugye a hőre lassuló jármű az a lovaskocsi, a hőre romló mérés az az űrfotometria. És azt a hőt azt el kell vinni. Na most egy CCD kamera, a vezérő elektronika a távcső fókuszába, az ott van, az termeli a hőt. És például az Atlantis Kft-nek a Planet Visionnél is ez volt a vállalás, hogy megépít egy olyan spéci anyagot, ami kontakt módon, tehát hozzáér a hőforráshoz, elvezeti. Ők nagyon értenek a hővezetéshez, meg az anyagtechnikához. És a másik vége kint van az űrbe, és kisugározza a hőt. Ugye a számítógépekben van ez a kerregő vacak, mi ez, ami a levegőt fújja? Hát hűtő. Ventilátor. Ventilátor, igen. Igen. Ugye a ventilátor az pont ezt csinálja, hogy a CPU-t hűti. A világűrben ugye nincs levegő, egy ventilátor kerreghet az idők végezetéig, az nem hűt, hanem még inkább további hőt termel. Tehát csak ilyen passzív hőelvezetés, vagy folyékony héliumos hűtés, de erőt nem volt szó. Csak tényleg az, hogy elvezetni a elektronika által termelt hőt, és igazából nagyon soros volt a kritérium, ilyen 100 Kelvinre stabilnak, sőt azt hiszem millikelvin, néhány 10 millikelvinre kellett. Na, és a lényeg az, hogy a spanyol vállalás az volt, hogy ők az Airbusnak a madridi kirendeltségén adták volna a platformot. Ugye egy űrmisszió, egy tudományos űrmisszió az úgy néz ki, hogy van a platform, amire rárakod a hasznos terhet, a payloadot. Uh-huh. Az egészet egy berakod, az lesz a műhold, és az egészet aztán berakod egy bazi nagy rakétába, és az fölviszi, és kering aztán valahol. Tehát a platform és a hasznos teher. A hasznos teher a mi esetünkben egy távcső, ami gyűjti a fényt, a fókussíkjában egy CCD, ami megméri a bejövő fényességet, és maga a platform pedig az, amire az egészet rászereled. Amin van például a napelemtábla, mindenféle dolgok vannak a platformon. És a spanyol hozzáállás a Planet Visionhez, nem a Keopshoz, a Planet Visionhez, az Airbus Madrid, ott meg is mutatták ezt a platformot. És azért kellett felöltözni, mert egy szigorú űrtisztasági laborban voltunk, egy ilyen tiszta térben, ahol nem lehetett bejönni, föl kellett venni a hajunkra ezt a vackot, hogy a tetvek a hajamból ne hújjanak, vagy valami más, ami az ember fehérjű leesik, meg a fehér köpenyt. És akkor így mentünk be megnézni, hogy na, ha lesz Planet Vision, akkor ezt fogják megcsinálni. Aztán 2012. novemberében az ESA-nak a Tudományos Programbizottsága, az a legfelsőbb döntéshozó testület erről az évi 500 millió euróról, tehát még egyszer 8% a teljes ESA költségvetésnek. Annak van egy Tudományos Programbizottság, abban én szolgáltam 3 évig, mint magyar, hát nem is tudom, szakértő. Nagyon sokat tanultam abban az időszakban, az 16-18-ig volt, tehát évekkel később. Szóval 12. novemberében a Keopsra esett a választás. És akkor én Sydneyben, amikor kijött 12. novemberében a Science Program Committee-nek a döntése, akkor éppen Sydneyben voltam.
Valami oknál fogva. Volt egy napfogyatkozás Cairns-ben, meg volt egy EU-s pályázatunk, amivel a Kepler adatok elemzésével foglalkoztam Szabó Róbert kollégámmal, és ott voltunk Sydney-ben. És kijött az eredmény, és mindenki nagyon letargiába esett a Planet Vision konzorciumon belül. Én meg egy nap után gondolkoztam, aludtam rá egyet, és írtam egy e-mailt Willy Benznek, a Berni Egyetem professzorának, aki a Keops projektnek a vezetője volt, a, meg vezetője, mint máig, hogy Dear Willy, let me congratulate, nem tudom már mi volt pontosan az e-mailben, gratuláltam neki a sikerhez, és felajánlottam azt, hogy mi magyarok tudományosan a exoholdak iránt érdeklődünk, tehát az exobolygók körül keringő holdak kimutatására, illetve van egy ipari partnerünk, akik a passzív termális kontroll, tehát a radiátor legyártására vállalkoztak volna a Planet Visionhez, de nagyon szívesen vállalkoznának a Keopshoz is. És itt jött a szerencse, mert a Keops csapatnak nem volt még radiátor gyártója. Tehát ők úgy adták be a pályázatukat az ESA-hoz, hogy sok mindent összesöpörtek ők a konzorciumba, a magyarok még akkor nem voltak benne, de hihetetlen szerencsénk volt, egyrészt, hogy írtam neki, mert ha nem írok neki, akkor ez soha nem következik be. Mert nagyon nyitott volt, és akkor utána januárban már be volt, 13 januárban már úgy kelt a nap, hogy már én is Sydney-ben voltam, Ausztráliában, újra Budapesten voltam, és benne voltunk a konzorciumban. És a miskolciak is, a Báci Tomék által vezetett cég azt mondták, hogy jó, mi ezt megcsináljuk. És átnyergeltünk a Keopshoz, a Planet Vision csapata szétszélete, ahogy a másik 9-nek is, vagy másik 8-nak is a csapata is szétszednek, és például 2016 májusában a Keopsnak az összes mérnöke, nem csak a magyarok, hanem az összes itt a Csillagászati Intézetben összegyűltek megbeszéléseket folytatni. Tehát 13-tól 16-17-ig történt a Keopshoz szükséges technikák, vagy eszközök, vasaknak a megszerzése, megépítése, kifejlesztése, összerakása. Small mission, és az is volt az ígéret, hogy ez 6-7 év alatt valósuljon meg. Valójában 2017-ben a Keops már össze volt állva. Az Admat is, talán a következő képen az ő fotójuk látható. Ő 2017 január 9-én postázták Bernbe. Ugye Bern volt a központ, hogy mindent eljuttatni. Ők ezt megcsinálták 13-17-ig, effektíve 4, abban a dobozban van 1,2 kiló vas, két helyen is van a frontend electronics, meg a focal plane array-nek a két darab termális hűtője. Gyakorlatilag összesen 1,2 kiló vas. Ez nekik 3 év fejlesztés volt. Nekem én egyszer hallgattam a Báci Tominak, aki ezen a képen hol is van, most itt éppen szerintem valahol a szélén lehet, mert itt nem látom. Lehet, hogy ő készítette a képet, szerintem ő fotózta, azért nincs rajta. Szóval itt a miskolciak láthatók, akik legyártották azt a vasat, aminek a végső változatig való eljutás, az nem tudom, egyszer mutatta, hogy legalább 15-20 különböző prototípusa volt. Mint volt egy olyan példány, ami a rázástesztet nem élte túl. És aztán kiderült, hogy azért nem, mert egy helyen rosszul számolták az alakját, és valahol egy mátrixba egy értéket elírtak, vagy valamit rosszul számoltak, picit rossz alakú volt, és aztán megrázták, amivel szimulálták azt, hogy milyen gyorsulásokat él át indítás közben, és azt nem élte túl, és eltört. És újra kellett kezdeni az egészet. Úgyhogy ott akkor meg is riadtak. Ilyenek banálisnak tűnő dolgok voltak, hogy mivel befesteni, milyen festéke. Hol vesz olyan festéket, amit kiraksz az űrbe, és nem fog kigőzölögni, kipárologni. Ugye egy távcső mellé egy random festék, ami esetleg kigőzölöket, és aztán lerakódik a távcsőnek a tükrére, nem tehetsz. És bemész a bármelyik nagykereskedelembe, jó napot kívánok, egy olyan festékét keresek, ami mondjuk ki kell, hogy bírja a plusz 100 fokot, amikor rásüt a nap, meg a mínusz 120 fokot, amikor a földárnyékban van, ezt másfél óránként váltogatja, és mondjuk 6-8 évig az űrbe lesz, és nem fog kigőzölögni. Hát kiröhögnek. Finoman szóval is. Minimum. Ki kellett neki kísérletezni még azt is, hogy mivel fessék olyanra, amilyen, és aztán annak milyen termális. Én nagyon, hogy mondjam, tehát annyira apróságnak tűnik, hogy valami, ami elvezeti a hőt, de mondom, én tudom, hogy ők mekkora tudással mentek neki, és mekkora tudással jöttek ki belőle, és én nagyon büszke vagyok rá, hogy nekem ez semmi közöm nem volt, én csak adtam nekik a tudományos fölhívást. És 17 elején ők elküldték a dolgot, és gyakorlatilag 17 tavaszán
megvolt a Keops. És 18 szeptemberében, tehát itt úgy pörögtek a hónapok meg az évek, de 17 tavaszára megvolt, onnantól kezdve vártuk az indítást. Ugye a Keops az egy poláris pályán kering, és a legutolsó egy évét azt az Esztekben töltött. Tehát ti még nem voltatok, igaz? Még nagyon sok helyen nem voltunk. Nordvány. Egyszer menjetek el. Egyszer menjetek el, az egy bazió hely, ott körülbelül 4000-en dolgoznak, az ÉZÁ-nak a legnagyobb európai ilyen fejlesztő bázisa, és 2018. szeptemberben akkor még nem szállították el Francia Guyanába az eszközt, megszerveztek egy látogatást a Science Teamnek. Tehát ez nem a mérnökök, ezek a tudósok, akik várták. És ketten voltunk ott magyarok, itt van pár fotó, ott háttérben ott a Keops. Ott a mosógép. Na, egy másik fotónál mondom majd, de van olyan, ahol jobban látszik, szerintem inkább lépjünk el. Ez a Keops Science Team, itt mellett, itt én vagyok megint ott. Ketten vagyunk, két magyar. Ugye bal oldalon a kékben Szabó Gyula, a Gotthard Asztrofizikai Obszervatórium ELTE intézmény Szombathely, ennek az igazgatója, már 10 éve. Jobb oldalon még én vagyok, és akkor a baloldali fotón, a jobb oldali fotón még próbáltunk vicceskedni, hogy ottan tessék, hogy ott vagyunk, indegetünk. De azért ez egy izgalmas pillanat, nem? Amikor ott vagytok, és tehát készen van a mosógép, és tényleg most már csak be kéne kötni a vizet bele. Figyelj, ez volt a Keopsban az első alkalom, amikor láttuk. Aha. Ugye az egyik volt PhD hallgatóm, Simon Attila, ő most Svájcban él már vagy 10 éve, tehát ő kiment nagyon gyorsan bennbe, és azóta is ott él. Ő most Keops fellow, ő maga csavarozta a távcsövet, meg a kamerát, tehát a Berni Egyetemnek a laboratóriumába. Ő neki ez nem volt nagy szám. De a Gyulának is, Szabó Gyulának, meg nekem is, ez volt az első alkalom 2018. szeptemberben, gyakorlatilag 5,5 éve azután, hogy bekerültünk a konzorciumba, hogy láttuk az eszközt, ezt a mosógépet. És egy ilyen bazi nagy csatorna, menjünk vissza egy képet, talán azon látszik, hogy egy ilyen hatalmas nagy csarnoknak a kis sarkából le volt téve. Aha. És ugye a középen van egy figura fehér, mi a fejében ő volt a vezetőnk, az ÉZÁ-nak egy Nordvájki alkalmazott, hogy ott az Esztekbe. Beléptünk ebbe a nagy csarnokba, és akkor ott az egyik sarokba ott van a Keops. És akkor valakiből kiszakadt, hogy hű, de pici. És akkor a figura megjegyezte, hogy látszott, hogy magára vette, vagy sértette. Nem, ez nem pici, ez egy kompakt eszköz. Jó. Jó, mindegy. A válasz is az volt. Ekkor, 5,5 év után először az, hogy láttuk. Igen. Nem foghattuk meg, látszik, hogy körbe van kordonozva, nem mehetünk közelebb. De láttuk. Én addigra már eszméletlen mennyiségű pályázatot, beszámolót, pályázati beszámolót, összefoglalót, részjelentést, mérföldkövet, sikeres pályázatot, sikertelen pályázatot, másik pályázatot, eszméletlen sok tudomány, cikkeket írtunk, szoftvert fejlesztettünk, manuált írtunk a szoftverhez, leírást adtunk a manuálról, meg a szoftverről együttesen, tehát egy ilyen beletettünk kreatív energiákat, és csak papírok voltak. És a Bárci Tomi is egyszer mesélte, hogy gyakorlatilag valami, összesen valami 250 tech spec-nek, tehát technical specification-nek kellett megfelelni, és mindegyik megfelelést egy külön dokumentummal igazolták. Tehát több száz dokumentumot kellett nekik is előállítani, az 1,2 kiló vasrú. Úgyhogy végre láttunk valamit, ami nem papír, nem valami absztrakt gondolat, hogy majd felfedezzük a nem tudom mit. Nem, az eszköz, ott van a szent eszköz. És azt is tudtuk, hogy soha többet nem fogjuk már látni, mert utána már tudtuk azt, hogy vártuk a launchert, az indító rakétának a kiválasztását, ami nagyon sokáig nagyon bizonytalan volt. Az egész projektben az a legdrágább tétel. Még volt egy olyan időszak is, amikor egy SS-20-as atomrakéta rakétája is főmerült gondolatként, hogy aztán az legyen az indító. Tehát mondom, nagyon-nagyon... Mert olyan pályára küldtük fel a Keopsot, ahova a 2010-es évek végén nagyon ritkán mentek műholdak. És szerintem már mindmáig, nem tudom megmondani őszintén, nincsenek ilyen irányú ismereteim, de az, hogy egy ilyen poláris pályán folyamatosan a terminátoron, tehát a napkelte, napnyugta vonalán megy körbe, és egyik irányban mindig a sötét, a másik irányban mindig a nap van, ez ugye azt eredményez, hogy ugye mindig süt rá a nap, tehát a termális kontroll viszonylag egyszerűbb, tehát nem az van, amit először mondtam, hogy hülyeséget mondtam, hogy néha rá süt a nap, néha nem süt rá a nap, hanem mindig ugyanúgy süt rá.
És egy ilyen magas, tehát ténylegesen a pólus fölött, az északi és a déli sark fölött megy körbe, úgyhogy minden egyes keringés során egy kicsit odébb megy, és mindig napszinkron rajta marad. Pálya. Uh-huh. Napszinkron igen, pálya. Igen, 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 napszinkron pálya, napszinkron poláris pálya, ez egy ritka pálya, nekem ezt mondták akkor, ez egy ritka pálya. Érdekes egyébként, mert a SpaceX azóta folyamatosan bivajkodja oda a Starlink, az átkos Starlink műholdjait, de egyébként tényleg a 2000... Hát, sok műhold megy oda. Sok 2010 körül ez... 17-ben, amikor 17, már elkészült a Keops, ez egy ritka dolog volt. Igen. Az is volt a fejünk, hogy először ki volt tűzve 18 őszére az indítás, aztán 19 tavaszára, ezért volt 18 őszén az esztekbe ez a látogatás. Még egyszer, oda menjetek el, mert ma már egy látogatóközpont, meg ha vannak ott magyarok is, akik dolgoznak, be is tudnak vinni magával valami látogatót, meg lehet a szervezni, csak ügyesen kell csinálni. És az egy nagyon impresszív dolog, mert ott egy csomó működő ESA tudományos missziónak a földi mása is ott van, és igazából, hogyha bármi gond van az űrbe, akkor ott nézik meg, hogy na, ott mi is lehet a probléma, és meg lehet nézni élőben a másodpéldákat. Meg nagyon sok fejlesztést ott csinálnak. Én nagyon fontos megjegyzés zárójelbe teszek. Sokszor szokták tőlem kérdezni, hogy mi a különbség a NASA és az ESA között. Mert ránézésre két betű. Na, meg E, de egyébként ZA mind a kettő, Space Agency. És nem is lehetne az igazság távol attól, hogy csak két betű köztük a különbség. Amerikában a NASA effektíve egy funding agency. Vannak neki is fejlesztő laboratóriuma is, vannak neki is ténylegesen fejlesztő mérnökei, ugye gondoljunk csak a Jet Propulsion Laboratory-ra, de alapvetően a legnagyobb szerepe a NASA-nak amerikai űrkutatásban, mint funding agency. Adja a pénzt, és aztán várja az eredményeket. És ha nem kapja az eredményeket, akkor lelövi a projekteket. Ezzel szemben az Európai Űrügynökség gyakorlatilag az összes missziójába önmaga is bedolgozik. Az összes ESA misszióba úgy hoznak döntéseket, hogy 27 országot, mint hány országot ki kell elégíteni, ami egy nehéz dolog. Annyiféle politikai szempontra figyelni kell, és még ráadásul ők részese is a fejlesztésnek, mindig. Tehát ESA által finanszírozott dolgokba az ESA egy nagyon szoros kontrollt, szakmai kontrollt tesz bele, mindig van még egy ESA ember is a csapatokban. Tehát ezért nagyon más a szerepe. Tudom, hogy almát a körtével nem, de szerinted melyik egyébként a jobb modell? Csak így teljesen kívülállóként. Tehát az, hogy megmondom, ők adják és rábízzák, vagy pedig... Művelt franciaként válaszolok, I wish ESA were a funding agency. Tehát, hogyha nem szólna bele mindig mindenbe, hanem hogy lennének kristálytiszta fölhívásai, erre beadunk pályázatot, adja a pénzt, és aztán várja az eredményt, és ha nem kapja, akkor lelövi. Ugye az ESA-nál ilyen nagyon-nagyon ritkán történik, hogy leállítanak valamit. Inkább beégöntik bele a pénzt, beégöntik bele. Viszont ugye lassabban is valósulnak meg a projektek ezáltal. Így van. Tehát Európa effektíve nagy sok szempontból az innovációban lemarad, messze kullog Európa, vagy mi Amerika is, hát mondjuk nyíltan Kína mögött is, most már lassan India mögött is, és például mit tenni az Európai Űrügynökség, ami nem a legnagyobb európai űrügynökség, hiszen a francia CNRS-nek, vagy a francia űrügynökségnek nagyobb a éves költségvetése, mint az ESA költségvetése. Tehát vannak nagy európai űrügynökségek. Az ESA, mint ilyen intergovernmental agency, tehát kormányközi szervezet, rendkívül bürokratikusan működik, és emiatt rendkívül lassan. Szóval itt ezért az esztekben volt ez kiállítva, mert ténylegesen ott voltak ESA mérnökök is, akik ottan még hozzájárultak az legvégső integrációhoz. Na, a lényeg az, hogy 18 vége, az amikor meglátogattuk, akkor sírtunk egy picit, hogy de jó volt itt lesz látni, éppen ott egy Gyula súg nekem valamit ott a fülembe, hogy nézd, Laci, mekkora távcső, nézd, Gyula, milyen szép, be van csomagolva. Hát ez Laci, ilyen... csak még egy kérdés. Tudni lehet, hogy milyen rakéták voltak tervben? Mert hogy az előbb említetted, hogy nem tudom, hogy ilyen infód van-e, de engem csak speciál érdekel. A Soyuzon kívül. Részletem olyan konzorcium üléseken, ahol ez téma volt, és el is mondták. Én nem emlékszek az SS-20-asra, hogy a orosz nukleáris ICBM rakétát is még a Willy Benz egy időben megfontolt. A Soyuz is fölmerült kezdettől fogva, meg valamelyik európai, ami akkoriban még Vega, működött. Vega lehetett, gondolom, mert az Ariane-nek... A tömegből meg a méretből adódóan Vegával fel tudták volna küldeni. Igen. Valószínűleg az... Nem hiszem, hogy pazaroltak mondanak. Azt tudom, hogy a legvégén a Soyuz az azért lett kiválasztva, mert az volt a legolcsóbb. Ez pontosan tudjuk, hogy a Soyuz az egy, az oroszoknak a szolgáltatása, az egy olcsó.
szolgáltatása a launchereknek a... Hát most már nem, de a 10-es évek, ugye akkor még nem voltak ezek a újrahasznosított csoda SpaceX dolgok, igen. Akkor még az hát akkori akkor, piacon, ami... A talajvízzel, igen. Ez utána történt. Na, nem tudom, mi jön a következő kép. Szóval a lényeg az, hogy húzódott a dolog, és eljutunk egész 19 decemberig, és ha azt gondolná az ember, hogy ó, hát ez már 4 éve volt, nem ez tegnap volt, mert volt közte két és fél év koronavírus, amikor minden le volt zárva, és ez, nekem megmondom őszintén, a szubjektív emlékeimben olyan, mint egy hatalmas filmszakadás. Aha. Tehát gyakorlatilag egy éve az, hogy felszabadultunk a lezárásoktól, vagy valamiféle maszkoktól, meg nem tudom mitől, az 22 ősze, ez 19 vége, 20 tavasza, hazajöttünk 20 elején, vagy 19 legvégén, és aztán jött azonnal a lezárás. Tehát az egy olyan filmszakadás, nekem ez tényleg, mint a tegnap történt volna. Ugye Kurubból történt az indítás, ez a hivatalos kép, a Soyuz, ami fölvitte a Keopsot, nem a Keopsot vitte fő misszióként. Öt különböző műholdat vitt föl magával, a legnagyobb, azért, ha jól emlékszem, egy olyan 2 tonnás olasz földmegfigyelő műhold volt, ami a földközi tengeren az Afrikából érkező hajókat, embereket, csónakokat kívánt elsősorban figyelni. Na, ez a Cosmo, igen, SkyMed Second Generation. Uh-huh. Keops volt a második, és volt még 3 darab CubeSat alapú. Nem, uh-huh. Persze, most megnézzük, mégis megnézhetjük, de mindig én beszéljek. Mondjad, hogy mit tegyek közben még, mert küldtél nekünk egyébként ilyen hangulatképeket is, amit ott... Azok majd később jöhetnek. Szóval igazából ugye a Soyuz indítás 5 eszközt vitt fel magával, a Keops volt a második legnagyobb, mi voltunk a secondary mission, és volt még 3, amik CubeSat alapúak, ez a 10x10x10 centis kockákból. 2 francia, meg egy olasz, vagy 2 olasz, meg egy francia, tehát ez a francia-olasz vonalon még ment föl. Maga ugye a Soyuz fregat, ugye a Soyuz tetején ott az a fregat valami, ami aztán kipöccintette magából a külön. Hogy? Végfokozat. Művésztemén. Na, itt ugyanazok, amit eddig láttunk. Szerintem nézzük meg azokat a... Tudod, mit nézzünk meg? A kurui hangulatképeket. Jó. Azok visszaadják azt, hogy az egy mennyire egy end of the world hely. Mert ugye abszolút. Itt van Kuru. Hogy kerültem Kuruba? Az ÉZA kibérelt egy luxusgépet Párizs és Kuru között. Aki nem tudja, hogy hol van Kuru, az Francia Guyanában 5 fokra van az egyenlítőtől. Ők nagyon büszkék mondták, hogy az azért jó, mert 30%-a nagyobb hasznos terhet lehet fölvinni, mint Floridából vagy Kazaksztánból. Mert hogy közelebb van a föld egyenlítőhöz, és a föld forgása, ami 400 méter per szekundum, az egy plusz lendületet ad. Tehát ugyanazzal a toló erővel nagyobb tömeget lehet, és mondom, egy ilyen szám hangzott, hogy 30%-a nagyobb. Tehát az egyenlítő az egy jó hely. Uh-huh. És ráadásul ugye az Dél-Amerikának az a része, ott úgy begörbül úgy balra főfelé, tehát ott az észak felé elindított rakéták, azok az óceánba hullhatnak vissza. És ez a Soyuznak az indító helye, egy nappal az indítás előtt. A tervezett indítás 2019. december 17 volt. Mi megérkeztünk 16-án, az ott a Soyuz, azt ott kitolták, és ez volt a terv. És ahhoz, hogy ezt a tervet megvalósítsák, a Keops konzorcium kapott N darab helyet a chartergépre, a first class chartergépre, Magyarország 1 darab helyet. Talán 2, de aztán a Bárci Tomi nem velünk jött. Én voltam az egyetlen magyar. Egész gépet képzelték el, ami vitt embereket Párizsból, Kanári-szigeten megálltunk, és akkor Francia Guyanába megérkeztünk, és első nap körbevittek minket ott a kurui űrközpontba. Az egy, gyakorlatilag Francia Guyana az egy ilyen esőerdő, semmi hegy, semmi kimagaslás, maga az űrközpont, meg egy ilyen itt a sín, ott majd jön az egyik rakéta, az indító állomás, indító helyre, az indító padra. Így néz ki, tehát úgy vittek minket busszal, csattogtattam a fotókat, bevittek egy januárban elindításra tervezett Ariane 5-höz, akkor alulról lefotóztam, azokat nem tettem be, mert annyira nem látszik rajtuk semmit. Tehát csináltak nekünk egy ilyen szociális programot, kiknek, akik a charterrel érkeztek, plusz akik egyébként is odaérkeztek, tehát ilyen 2-3 busznyi ember volt, és mi nekünk az volt a megtisztel, azzal tisztelték még minket, itt van, lehet látni az irányító központnak a nézőtere,
Erre szoktam azt mondani, hogy a világ legdrágább mozitermében a világ legunalmasabb moziát néztük, a visszaszámlálást. Ugye a tervek szerint 2019. december 18-án reggel 5 óra 55-kor helyi időbe, fél órával napkelt előtt kellett volna elindulnia. És itt még az első, és ott csináltam a fotót, talán mehetünk a következőre, látszik az, hogy ott vannak az emberek. Itt a Báci Tamás mellettem. Jó, igen, igazából talán az, ahol látszik maga az irányít, az üveges rész, hogy ott van a rakétának a képe, egy kamerán, meg ilyen kijelzők. Ez már utána van, szerintem mondok egy számot, azzal jobban jársz. Tudod, melyikre menj a 17-esre? Jó, igen, ezek az élményképek, jó, és akkor igen, 17-től folytatjuk. Meg egy kicsit. Ez szuper, ez a 17-es, ez szuper. Tehát itt látszik az, hogy azért lezárták a hülye nézőktől, tehát a hülye VIP-ktől az irányító számítógépeket, egy nagy üvegfal, és mi ott egy ilyen mozitere, tényleg mint egy mozitere, mint egy klasszikus plázába, bármely plázába van egy mozi, és akkor ottan nézed. December 18-a reggel 5 óra 55, mi egy szállodában voltunk elrakva, 2-kor jött az ébresztő telefoncsörgés, drága professzor úr ébredjen, visszük busszal az irányító központba, 3 órakor már ott voltunk, 3:30-kor, és akkor az utolsó 2 óra, 5:55, 4 órától 5:55-ig utolsó 2 órát ott töltöttük. És akkor gyakorlatilag az egyetlen dolog, amit láttunk, a visszaszámoló óra, egy kamera képe a rakétáról, meg hát a kollégák, az 5 különböző missziónak a kollégái. Első nap, első hajnalban, hogy mindenkön nagyon happy, mint a gyerekek, ilyen, de jó, hogy itt vagyok. Legtöbben először voltak ott, én is először, azóta sem voltam ott. Azért mehettem oda, mert a Keop Science Boardban, a tudományos tanácsban, én vagyok a magyar tudós. És másfél órával az indulás előtt, ugye a green is good, mondja a művelt német is, ugye azok a zöld, azok, hogyha ránegyítasz ott a közepén, ott lehet látni különböző téglalap alapú mezőket, ott azok különböző státuszindikátorok. Green is good. December 18-án a legelső kitűzött napon másfél órával indulás előtt leállt az óra. Ott előttem ült egy sorra Willy Bent, és akkor ránézett, az arcát a kezébe temette, it has been cancelled. És akkor gyakorlatilag mindenki elkezdett felezt, ha leáll az óra, akkor ott gáz van. És legelső éjjel leállították a visszaszámlálást másfél órával előtte. Este 6-ig semmit nem tudtunk. Azt mondták, it has been cancelled, és hogy az indítási ablak az ilyen poláris pályára olyan, hogy nagyon rövid idő, ha azt elmulasztod, akkor egy nappal később. Tehát nekünk összesen 3 napot voltam Francia Guyanában, első nap megérkeztünk, 2 reggelre volt az a fő kijelölt nap, meg a tartalék nap. És ott magyarázták nekünk már ott reggel, hogy gyermekeim az úrban, ne legyetek olyan nagyon vidámak, mert a Soyuz rakéta, ami fölvitte, az olyan, és már lehet, hogy mindjárt át is adom a szót a Soyuzról, hogy beszéljünk, és te is beszéltem, tudod melyiket tedd be, amíg erről mesélek, mindjárt mondom a számot, a 20-ast. 20-as. 19 vagy 20-as, mert 20-as, majd mutat, hogy tényleg ott voltam. Tehát a Soyuz rakéta az olyan, amit az indítás előtt pár órával töltenek föl, a üzemanyaggal, az elkezdi marni, szétmarni, korrodálni. Ha elrepül, akkor örülünk, akkor kit érdekel. Ha viszont nem sikerül az indítás, akkor leengedik az üzemanyagot. Ezt meg lehet csinálni még egyszer, magyaráztat nekünk egy ézafickó. Ha másnap nem sikerül, akkor még harmadnapra is volt egy esélye, ott azt mondták, hogy 3-szor lehet ezt eljátszani vele. Ha harmadnap se sikerül elindítani, akkor szétszedik az oroszok az egészet, visszaviszik Szentpétervárra, és megnézik, hogy mi a franc ment félre. És mi nekünk, mivel 17, már kész volt, 19, 2,5 évvel később volt egy indítás, és akkor az volt a fejünkben, hogy basszus, már bocsánat, ha ez most nem repül el, akkor lehet, hogy 22-ig nem lesz további indító, launcher. Az akkor több év csúszást behozhatott volna, mert ugye a launchereket az ilyenekhez azért évekre előre lefoglalják. És akkor ugye a koronavírus még sehol nem volt, de hát még akkor azt is hozzá lehetett volna, tehát lehet, hogy a mai napig nem indult volna el ez a távcső. Igen, igen, és ezt ott akkor aznap reggel, mit tudom, 4 óra 45 perckor,
fogtam föl én is. A Willy Benz azonnal vette az adást. Ő tényleg úgy az arcában, it has been cancelled. Tehát nagyon megvan benne. Szóval a lényeg az, hogy itt az első nap azzal küldtek el minket, hogy hát nem tudjuk, este 6-kor jöttek, és akkor azt mondták, hogy az egyik orosz számítógép nem bootolt be. Tehát a launch sequence-be, hogy egymás után kapcsolják fel a dolgokat, T1-es, 2-es, 137-es, 138-as, a 137-es számítógép indítás nem járt sikerre, nem bootolt be, és aztán végül kicserélték, és második nap volt, ami aztán végül a sikeres indítás. Tehát a hivatalos dátum 2019. december 19. 18-án kellett volna, de 19-én repült, és most semmilyen nem tévedek egy nappal. Szóval a Soyuz, itt lehet látni, hogy ez hol van a méret skálán, ugye Vega, Soyuz, Ariane 5, Ariane 6, Vega C. Én lehet, hogy itt most egy pillanatra elhallgatok, hogy a hatásszünetet, hogy akkor hogy történt a valódi indítás, és átadnám talán a szót a rakéta szakértőnek. Hogy miért is jó ez a Soyuz, meg a többihez képest hogy áll ez a rakétáknak a rangskáláján. Igen, hát akkor, hogyha nézegetjük ezt a képet, ugye ez nem egy olyan Soyuz volt, hogy akkor kezdjük magával, amivel végül is megvalósult az indítás, tehát ez az Ariane Space számára módosított Soyuz rakéta, tehát ezek nem azok, amikkel az oroszok indították a saját űrhajósaikat akár az ISS-re, vagy bármilyen terhet ugye Oroszországból, vagy hát Kazaksztánból akár, hanem ez az úgynevezett Soyuz ST, vagy ST verzió, és ezek is volt A vagy B verzió, ez most éppen az A verzió volt, amivel indult ez a távcső. Hát a lényeg, hogy ez egy ilyen európaizált Soyuz, lehet így fogalmaznom. Persze tudom, hogy nem Európában indult, de mégis mivel az Ariane Space volt, illetve az Európai Űrügynökség mint megrendelő, ezért az oroszokkal kötött szerződés alapján ez ilyen kicsit olcsóbbá tett Soyuz. És lényegében maga a hordozórakéta az ugyanaz, csak főleg a raktér borítás, illetve maga az egész raktérnek a kialakítása más, és valószínűleg ezért is esett az választásuk végül a Soyuzra és nem másik rakétákra, mert lényegében egyrészt ugye mondta Laci, hogy ez a legolcsóbb, másrészt pedig ennek van olyan tolóereje, amivel sokkal könnyebben tudták mondjuk pályára állítani, mert a Vega, ugye a kis teherbírású európai rakéta, az lehet, hogy fel tudta volna vinni, de jóval drágábban, az Ariane 5 meg viszont már túl combos volt idézőjelben ehhez, tehát valószínű, hogy ezért volt a választás végül a Soyuzon, és mert egyébként a francia Guyanán van egy, vagy hát volt, mert ugye most már az orosz-ukrán háború miatt nincsen, ugye hazament az orosz kiszolgáló csapat, de akkor ugye állomásozott lényegében ott folyamatosan, ha nem is folyamatosan, de elég sokáig egy orosz delegáció mondhatjuk, akik kiszolgálták mindig a különböző rakétaindításoknál az adott Soyuz rakétát, hiszen ugye nem csak ez az egyedüli ilyen közös projekt volt, hanem elég sok különböző, tehát még ugye a OneWeb műholdakat is például az Ariane Space, a OneWeb és a Roscosmos együtt egy ilyen triumvirátus keretében indította, tehát nagyon sok különböző indítást hajtottak végre Francia Guyanából Soyuzokkal, csak hát ugye nyilván, mint ismert, ugye tavaly februárban ez megszakadt, és összesen azt hiszem 27 Soyuz rakéta indult Kuruból, tehát ez volt a 24. de már is megnézem, egy pillanat türelmeteket kérem, mert itt azért készültem én is, tanár úr. Addig szóval mondom, nekem például az egy nagyon nagy meglepetés, hogy egyáltalán nem olvastam utána, hogy Kuruból abban az évben, ez volt a december közepén, azt hiszem a 6. indítás. Azért egyáltalán nem minden héten indulnak Kuruból a dolgok. Igen, és ráadásul Soyuzokat pedig átlagban ilyen 2-3-szor indítottak minden évben. Tehát nem egy túl gyakori ráta volt, és ez volt az évben azt hiszem csak a második, de ezt is már is megnézem. 19-ben, nem, a harmadik volt, igen. De alapvetően Soyuzok nem indulnak olyan nagyon, nagyon sűrűen. Tehát például most csak egy példa, az első Soyuz, ami idén indult például a nemzetközi űrállomásra. Emberes, ha jól emlékszem. Első? Hát igen, de egy Progress már ment korábban. Értem, de hát akkor is. Tehát meg azért voltak katonai indítások. Hát azért voltak katonai indítások a Soyuzzal idén, szóval, de Francia Guyanából ilyen 2-3 ment évente. Szóval nyilván azért a távolságot azt meg kellett oldani mind emberügyileg, mind felszerelésügyileg, de a lényeg, hogy ez volt a harmadik abban az évben, és összesen pedig a 23.
és utána még 4 következett, amit nyilván akkor még nem tudott senki, de összesen mondom 27 nyitásra került sor, és az utolsó az alig 10 nappal volt egyébként az orosz-ukrán háború kitörése előtt, és akkor ott snitt. Tehát ott elvágták a sztorit, és valószínű nem lennék meglepődve, hogyha ez nem is térne vissza. Még egy picit erről a rakétáról, mert azért ez egy tök érdekes pont, ugye pontosan azért, mert egy MS-24 küldetést közvetítettünk nemrégen, hogy ez egy nagyon régi típusú rakéta, vagy legalábbis az R7-tel nagyon-nagyon-nagyon sok közös vonása van, és ezért, tehát különleges dolog, kicsit matuzsálem kategóriába tartozik, viszont iszonyatosan megbízható valami. Na, hát igen. Azt akarom mondani, hogy nekünk ott azt mondták, ott szedtem fel az összes tudásomat a Soyuz rakétákról, hogy addig időig 2000 indításból mindösszesen csak 5 volt kudarcos. Amire az ember azt mondja, hú, ez bazi jó szám, de azért belegondolsz, hogy ha polgári repülésbe 2000 repülő indulásból 5 lezuhanna, akkor ott nem lenne polgári légiközlekedés. Tehát, hogy azért nem rutin. Tehát az űr nem rutin. Még most én azt gondolom, hogy a SpaceX-nek a újrahasznosítható, meg tényleg sok siker, de azért ő is néha robban egy nagyot. Nem, hát szerencsére nem. Hát 2 sikertelen nyitás volt, szóval... Igen, a SpaceX azért az egy kivétel azért, azt tegyük hozzá, mert nekik nagyon nem szokott tényleg sikertelen küldetésük lenni. 100 huzamban a 100 nem tudom hanyadik sikeres landoláson vagunk túl. Első fokozat. Tehát... Biztosak benne egyébként lehet jobban csinálni, mint a Soyuz. Na de, a második igen. reggel, ez muszáj. Igen. Ugyanúgy. Ugye szórakoztattak minket, de nyilván mindenki törte a kezeit napközben, hogy mi az után van, lesz-e holnap, meg mi a Jézus Mária, mit tudom én. És akkor este 6-kor nem bújtott be az orosz számítógép, jó van, kihajították, kicserélték egy másikra. 2-kor, ugye az ember megpróbált lefeküdni, aludni, és akkor mit tudom én, és akkor hajnal 2-kor megint. És akkor megérkeztünk újra az indító, a vezérlő központba. Bizonyos csapatok, tehát például Boldog Ádám és Simon Attila, akik még szintén magyarok ott voltak, a Bárci Tamás ott velem volt, itt vannak ugye 4-en, akik voltunk, ugye balról jobbra Simon Attila, Kis László, Bárci Tamás és Boldog Ádám, ugye a Simon Attila volt PhD hallgatóm, a Boldog Ádám még PhD hallgatóm, tehát doktorandusz, a Bárci Tomi pedig az Adat és Kft. Ügyvezetője. Tehát mi a ketten a Tomival voltunk a vezérlőterembe, az a legdrágább moziterembe, és azt kérem vissza, mert egyszer azzal tudom fölidézni legjobban, a piros, a 20-as, mit melyik az, ahol látjuk a, ez szuper, nem is ez, nem is ez, tudod melyik 17-es a... 17-es volt, amit néztél. Az a, igen, a, igen, igen. Ő az. Ez. Haláli csönd volt másnap reggel. Senki nem rohangászott, mint a boldog gyerek. Mindenki ült a moziba, mint Rozi a moziba. Meg sem mertetek mozdulni, nem? És meg sem mertünk mozdulni. Én így fogtam, néztem. Tehát egyszer másfél órán keresztül néztem a visszaszámoló órát. És úgy, tehát csak annyira intenzív volt. Tényleg vannak ezek a hülye mondatok, hogy mert érezni lehetett, tapintani lehetett a levegőbe a feszültséget. Cambogtak a másodpercek. Ezt én soha életemben korábban és azóta nem éltem át, hogy ezek mennyire igazak tudnak lenni. Minden egyes másodpercben néztem így a visszaszámlálót, és úgy éreztem, hogy meghalok, ha nem lép egyet visszafelé. És minden egyes másodpercben újjáélettem, újjászülettem, megyünk tovább, és ténylegesen, és mindenki úgy tényleg miért van nagy izgat, mentem. És akkor túljutottunk azon a másfél órás, amikor előző nap nem bújtott be ez a hülye számítógép, átjutottunk, akmázik volt némi könnyebbség, de hát pontosan tudtuk azt, hogy még mindig lehet az, hogy 25 másodperc a vége előtt leáll a dolog. De onnantól kezdve már egyenes volt az út, de és azokat ott, hogy előző nap az a zöld téglalap, kár, hogy nem fotóztam, akkor az piros volt, és akkor ott leállt. Ott minden, green is good, de ez a másfél óra, hiába mondom azt, hogy a világ legunalmasabb moziát néztük a világ legdrágább mozitermébe, de ez volt életem egyik legintenzívebb élménye, hogy vártuk, hogy elmenjen. És akkor utána már, amikor az legutolsó egy perc ott, akkor oldalt kinyíltak az ajtók, és akkor ki lehetett menni, esett az eső, felhő volt, semmit nem láttunk belőle, itt de hallottuk, láttuk a fénylést, pár másodpercig hallottuk a dörgést, ott olyan helyre, igen, ide lehet kijönni, és akkor ott az ember nézi biztonságos távolságból.
Azt hiszem a legelső linket, amit elküldtem, az egy talán 2 perces magáról a Keops Lunchról, szerintem azt, ha végignézzük, az aha, adja talán legjobban vissza. Emlékszel az a... Igen, igen. Hát ez a hivatalos közvetítés, de azt is persze be tudom tenni. Az a Science-nak a... Igen, benne van minden. Igen, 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 igen. Teszem egy fél pillanat. Csak így kamerákon át 20 kilométeres távolságból láttuk, tehát nem bízták a véletlenül, nehogy véletlen bárki is megsélesen. A Jupiter állomás az közelebb volt, aztán 5-6 kilométerre, mi 20 kilométerre voltunk, ez a Jupiter központ és a paradicsom madár, a tukána megfigyelő hely volt az a 6 kilométerre. És a lényeg az, hogy ugye a hallottuk, meg láttuk is pár pillanatot, de használható fotót nem tudtam róla készíteni. De természetesen az ESA-nak volt hivatalos kamerája, ami végigfigyelte azt, amit előző 2 nappal korábban meglátogattunk, és akkor ott lehet látni vizes a beton, tehát előtte még nem sokkal esett az eső, és aztán... Kár, hogy nem láttátok vizuálisan egyébként, mert ez egy zseniálisan érdekes indítás a Soyuz mindig. És akkor a láng nyelven elindul. Ez ugye a hivatalos fotó, ennek egy ilyen screenshotja, ami a hivatalos fotót, aztán másnap be lehetett állni, és akkor ott messziről lehet látni, hogy repül fölfelé, és már el is éri gyorsan a felhőket. Tehát tényleg pár másodpercig lehetett mindösszesen látni. És aztán búcsút vettünk, és onnantól kezdve a telemetriai adatokat figyeltük. Ott voltunk összesen, még az indítás megtörtént 5:55-kor, szerintem olyan 7:30-ig ott voltunk, de még egy másfél óráig, amikor leváltak a különböző dolgok. Tehát a Kozmót azt átéltük, hogy akkor mindenki, akkor az olasz, ott volt az olasz védelmi miniszter, akkor ott körbevették az ilyen kiöltözött tisztek, és akkor mindenki gratulált neki, hogy na jó, most már figyeltik a afrikaiakat, ahogy jönnek Európa felé, a földközi tengeren, és aztán már valahogy 7:30 környékén jöttek le az adatok, hogy a Keops is megfelelő pályára állt, és akkor mindenki megnyugodott. 2:23 vált le indítás után, egész pontosan. Igen, de az mondott már 8:00, tehát azt már nem vártuk meg az irányítóteremet. Ott akkor már fő volt szolgálva a reggeli, meg a nem tudom, azt hiszem délután indult is a gépünk vissza a Kanári-szigetek érintésével Párizsba, de ott az a fotó, ahol ott a négyen állunk, az már ez az indítás utáni pillanat, tehát az indítás után mitte egy órával, 2. Ezt egy brazil fickó fotózta, szép. Ez nem a saját fotóm, nem tudom már megmondani, hogy kitől származik, de ez a hosszú expozíció, hogy tényleg ennyire párás, ködös, felhős időbe indult, tehát trópus. Uh-huh. Ugye december 28 fok, 90%-os páratartalom, bármikor kimentem a léghűtött, légkondicionált szobából, akkor azonnal ömlött rólam a víz minden négyzetmilliméteren, 1 liter izzadság azonnal megjelent. Tehát az egy, bocsánat, de picsaszar hely, tehát élni, én ott nem élnék semmiért. Amiért mondani akartam, hogy sajnálom, hogy nem volt tiszta időtök, mert egyébként ez a Koroljov kereszt, ez amit mindjárt mutat a felvétel, ez egy zseniális dolog, ugye ez a 4 répa, ez a 4 első fokozat, ez csak egy puff, így fogja, és akkor ez így leválik oldalra, és ezt elvileg szemmel is lehet látni. Tehát szabad szemmel. Ezért sajnálom, hogy nem. Sajnáltam, de örültem, hogy elment a dolog. Az első nap után én már annak is örültem, hogy elrepült, és ott a nyári zivatarnak a dörgésére emlékeztető hangokat hallottunk. Igen, tehát... igen, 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 igen. És akkor utána gyakorlatilag mindenki elment karácsonyi szabadságra. Tehát aha, utána január közepéig semmi nem történt a Keopszal. Tehát az európai irányító központ, ugye Madrid és mi a franc, Bern, elmentek szabadságra, akkor már hallottuk a hírekben, hogy Kínába terjed valami betegség. Valami fura tüdőgyulladás. Ugye január végén már Olaszország belesüppett a Covid-ba, aztán márciusban lezártuk a világot, közben megtörtént a Keopsnak a legizgalmasabb pillanata az indítás után. A távcső elején volt egy kupak, és amíg a Berni laborba tesztelgették, mindig az volt a mondás, hogy ez a kupaknak rajta kell lenni a távcsőből, mit tudom én védeni, meg hát egy porvédő kupak. Azt a kupakot egy mechanika egy blöttyi lehajtotta. És a Berni kísérletekben, amikor összerakták, többször előfordult az, hogy beragadt. És akkor azt megnézeget, ez az, köszönöm szépen, lehet látni, hogy a cső elejétől balra, ott az, az a lenyíló kupak. Az január 20, 2020. január 24-án volt a kupak nyitásnak.
a napja. És a Keops konzorciumnak a belső levelező listán, amikor jött a füst, a fehér füst, kinyílt a kupak! Jöttek a virtuális tapsok, mert mindenkiben ott volt a rémkép, hogy ha véletlen a svájci pontosságú óramű mégsem nyitja le azt a hülye kupakot, akkor lesz egy 105 millió eurós űrtávsunk, amivel egy CCD kamerának a sötét áramát mérhetjük éveken keresztül. De ha ez be a fény a hülye távcsőbe, akkor a CCD se detektál semmit. Úgyhogy amikor megjött a First Light kép, azt ilyen belső konzorciumi levlistákon megkaptuk, azt mutasd meg, Léci, az a azt mondja, hogy a, mindjárt mondom, tudom. A 25-ös. Ez volt az, amikor mindenki megnyugodott, mindenki lenyugodhat tudjuk miben a P-vel kezdődő szóval. De egyébként itt nyugodtság volt a defókuszált csillagok ellenére? Igen, ez egy nagyon fontos, itt egy nagyon fontos megjegyzés. Ugye az űrcsillagászatról mindenkinek a Hubble jut az eszébe. Abszolút. A Hubble jutott eszébe 2021-ig. A kancsal 2021 óta mindenkinek a James Webb jut az eszébe az űrcsillagászatról. Igen. És mind a kettőnek, a Hubble-nek is, meg a James Webb-nek is a hihetetlen pozitív PR-ját a bazi szép képek teszik lehetővé. Amikor gondoljátok a James Webb-nek a Neptunus gyűrűi, vagy az Uranus gyűrű, milyen bazi jó fotók az. Meg bármi, galak, tök minden, bármi. Ezzel szembe a Keops az a legócskább. Nem a legócskább, mert a Kepler is ugyanilyen ócska volt. Nem, mert a Kepler azért fókuszált volt. A Keops az a legócskább űrtávcső, mert szándékosan defókuszált a kép. Mert ha fényes a csillag, és a távcső leképezi a képét, akkor mindösszesen lehet, hogy a éles kép a CCD kamerán, ami ugyanolyan digitális kamera, mint ami a, tudom, nem ugyanolyan, de hasonló elveként működő digitális kamera, mint ami a telefonban is van, 6 pixelre esik a csillagnak a képe. A 6 pixelnek van valamekkora kapacitása befogadni a fotonokat, és azt elektronokkal átalakítani a fotóeffektus segítségével, de az limitált, beég, szatál. Uh-huh. Tehát, hogy sok pixel legyen képes, sok képelem legyen képes detektálni egy csillagnak a fluxusát, a bejövő foton áramát átalakítani elektronokká, és aztán azt az AD-konverter digitális számokká alakítja, ugye a CCD kamerák ezt csinálják, igen. Ahhoz az kell, hogy tessék szépen defókuszálni a képet, és akkor adott esetben egy ilyen több száz pixelre. Itt igazán azt hiszem 200x200 pixeles a maga a kép. Tehát nagyon ronda, életlen, pocsék, és lehet látni, nem is körszimmetrikus. Igen. Tehát teljesen pocsék leképezésű távcső, de ez minket nem érdekel, mert mi ennek a ronda torz csillag profilnak által lefedett területről az összes pixelnek a fényesség értékét kiolvassuk, ezt mind összeadjuk, felszorozzuk egy szorzótényezőt, és megkapjuk, hogy hány foton jött abba az expozícióba arról a csillagról. És egy-egy mérés során ez a kép is szépen körbefordul. De arra, hogy félbe szó, tehát ez így mér? Igen. Aha. Igen. Én azt hittem, hogy ez csak defókuszált volt, és ezt majd ti utána fókuszáltátok, és majd... Ez egy mérési pont. Hihetetlen. Így néz ki egy full kép. Koncepció. Figyelj, egy űrfotométer, bocsánat. Az űrfotométernek az a dolga, hogy mondja meg, hogy milyen fényes a csillag, hiszen azt a hülye görbét, amivel kezdtük az elején, a más csillagok napfogyatkozásai, ezt akarjuk minél pontosabban kimérni. A Keops fő célja, a fényesség csökkenés mértékének minél pontosabb kimérése, ami a bolygó sugarát, átmérőjét kilométerbe adja meg, ha a csillag átmérőjét is tudjuk. A csillag átmérőjét elég jó értjük, de innentől kezdve a bolygónak a méretét adja meg, és ez azért fontos, mert a bolygókra jellemző legfontosabb paraméter az egy szám. Uh-huh. Gram per köbcenti a mértékegysége, és egy valami szám, 5 gram per köbcenti a sűrűség. Az kell tömeg per térfogat. Ugye mitten férfiak vagyunk, meg van pár férfi nézünk, azt mondom 969-en mindenki tudja, hogy mire gondolok. Az exobolygászatban, ha azt mondjuk, hogy 5 gram per köbcenti egy bolygó sűrűsége, akkor tudjuk, hogy ez egy földhöz hasonló kőzetbolygó. Ha 1 gram per köbcenti, akkor az egy ilyen Jupiterhez hasonló gázbolygó. Ha 10 gram per köbcenti, akkor az acélnál is sűrű, ez a legújabb hírünk a csillagászat.hu-n. De van 26 gram per köbcenti sűrűségű exobolygó is. Tehát nekünk
a tömeget megmérik a csillag mozgásából, a földi csillagászok, a Keops pedig megméri a sugarat, és akkor menjünk vissza itt ahhoz a képhez, amit azt mondtam, hogy ezt hagyjuk a fenébe, mert most ez túl bonyolult, hogy mire jó ez az egész mérés, mondom a számát. Nem kell. A Keops Science a 7-es, 007, a James Bond kép, ez az, köszönöm szépen. Ugye ez a 007-es a mi belső rendszerünkben, itt lehet látni azt, hogy mire jó a Keops. Ha benagyítasz a középső kettőre ott fölül, akkor lehet látni jobb oldalon, tehát bal oldalon, hogyha körbe megy a bolygó a csillag körül, akkor látjuk a csillag előtt átvonulásokor a fedést, meg látjuk a nappali, látjuk a fázis változást. Tehát igazából a bolygó légkör által, a bolygó felszín által visszavert fény meg tudjuk mérni. A másik jobb oldalon, a Exomoons Rings, etc., hogyha az a fényesség csökkenés torz, az utalhat arra, hogy például gyűrűje van a bolygónak, vagy holdja van a bolygónak. Még nem találtunk ilyet, de ez eladtuk magunkat a Keops konzorciumban. Senki nem talált még a Földön, tehát nincs még exohold. De a nagyon pontos fényesség csökkenés, fényesség változásból adott esetben például olyanunk már volt, hogy ki tudtuk azt mutatni, hogy a bolygó nem gömb alakú, hanem mint a, mi az amerikaiak, amit dobálnak és futnak utána? Ez a baseball, vagy amerikai hát foci? Az amerikai focinak a, igen. Ami a cipóalakú. Igen. Amilyen elnyúlt alakú, az egyik Keops mérés, például egyik első Keops eredmény, az egyik exo bolygónak, annak az eredménynek a közlése volt, hogy kimértük azt, hogy a fényesség csökkenés csak úgy tudtuk leéleszteni, ha feltételeztük, hogy a bolygó lapult. Amiből ki tudtuk azt következtetni, hogy milyen gyorsan forog a tengelye körül. Ez azt jelenti, hogy nagyon gyors forgása van? Az így gyorsan, igen. Ugye a Jupiter is azért lapult, mert a 9 óra 55 perc az egyenlítőjén a tengelye forgás ideje. Ugye a Föld az tök lassan forog. A gázbolygók azok nagyon gyorsan szoktak forogni, legalábbis itt a naprendszerben. Keopsnál egyik első mérés, az pont arról szólt, hogy kicsit fel kellett tételezni egy torzultságát a bolygó sötét profiljának. Szóval ezek mind olyan érdekes dolgok, amihez pusztán csak, azt visszamegyünk arra a hülye képre, defókuszált csillagképek szükségesek, amikből aztán számsorokat idő függvényébe számsorokat állítunk elő. És azóta, nem tudom, hogy hol jár a Keops cikkszám, szerintem olyan 100 környékén vagyunk, 3,5 év után. A primary mission eleve 3,5 évig tart, 3,5 évre szólt, az most 2023 őszén ért véget, és az ESA-tól kaptunk, ha jól emlékszem, 2 év mission extension-t, ami azt jelenti, hogy az ESA biztosítja a földi vevé adatvételt, meg továbbítást a adatközpontok felé, a tudományos központok felé, tehát legalább 2 évig még tutira biztosította a Keopsnak a működtetése innen lentri a földi. Tehát ez egy ilyen, talán remélem, hogy a kedves nézők is érzik azt, hogy amikor milyen csili-vili ilyen science fiction, fantázia képeket mutogatunk, akkor mennyire valamilyen szinten tényleg vizualizálunk eredményeket, maga a nyers adat az így néz ki. Uh-huh. És aztán időfüggően pöttyöket nézegetünk, és abból próbálunk meg kihozni dolgokat. Ez az egyik dolog, ami talán a néző, kedves nézőknek is, akik tessék lájkolni a videót, tehát láttam, megy a diszkuszió a komment folyamban, hogy hány százalék lájkol, hány százalék nem lájkol, tessék mindenkinek rányomni egy lájkot. Tökéletes idő. Így van. Szerintem az egyik, ami lehántotta, hogy hol van a való, ez az, ami rámutat arra, hogy a fantázia kép és a valóság milyen messze van a dolgoktól. A másik, ami meg nekem volt egy nagyon érdekes, menjünk már rá, tudod melyikre? Azt mondja, hogy egy hülye szöveg lesz, a 27-es, az a 3 köb, ami nem kell elolvasni senkinek, csak megteremti az alkalmat arra, hogy például a kínai űrszemetek, azok röpködnek össze-vissza odakint, ugye Collision Warning by the European Space Agency, tehát egy ütközéses figyelmeztetés. Ugye 2020. októberében kaptunk egy olyan figyelmeztetést, hogy egy a tízezer esélye kilométeren belül fog elrepülni 3 km/s relatív sebesség egy kínai űrszemét. És akkor be kellett a pályamódosítást vetni, mint elhárítani a kozmikus veszélyt, tehát van a Keopson üzemanyag, amivel lehet pályát módosítani, és ha bezúmolsz a legalsó bekezdésnek a közepére, ott hadd mutassam meg azt, ez az október 2-án 0 óra 52 UTC-kor, the onboard computer ignited the controlling thrusters of Keops for
1.5 seconds, tehát október 2-án 0 óra 52 világidőkor, magyar idő szerint október 2-án az hajnal 2 óra 52-kor, másfél másodperc. Ennyi volt az egész pályamódosítás. Tehát amikor ugye a science fiction filmekben mit tenni, Bruce Willisnek el kell hárítani, fölveszi az olajos, vérfoltos, fehér trikóját, hogy bármit megmentsen, és akkor oda megy az űrhajó, és akkor semmi ilyen nincsen. Másfél másodpercig bekapcsoltuk a thrustereket, az eddig tartott, és már, ha megnézitek alul, legvégén, ugye 1 óra 41-kor, tehát gyakorlatilag 49 perccel később, több mint 1 kilométeres távolságban, 3140 méteres, méter per szekundumos sebessége elrepült biztonságos távolságban. Tehát nem ütközött, elhárítottuk. Tehát itt a lényeg, hogy van egyik fontos űrszemetek vannak, néha kell pályát módosítani, de azt nem úgy kell elképzelni, hogy gigantikus rakéták akkor ottan begyújtják a világot, hanem másfél másodperc, az bőven elég. Uh-huh. Tehát a Gravitáció című film, én azt nagyon szeretem egyébként. Én is egyébként, hiába pontatlan. Akkor is. Igen. Nagyon jól visszaad egy csomó. Fizikát jól mutatja meg. A fizikát, azt azért szeretem. Én minden sci-fit egyébként nagyon szeretek, még az, ami teljes blőd, azt is tudom élvezni, de például a Gravitációban nagyon imádtam azt, hogy ott tényleg ott pörög, forog, mit tudom én, nagyon érdekes. Kifejezetten a csend az érdekesség benne, ahogy robban a háta mögött, és nem az, hogy hanem csend. Hát jó, a 2001 Újrad összeállba az a szerintem a abszolút legzseniálisabb jelenet. Talán nem spoilerezünk-e már senkinek ilyet, amikor a HAL 9000 kinn akarja tartani az űrhajón kívül, és aztán űrruha nélkül bejut az űrhajóba, és akkor ott a légzsilibbe bedobja magát, és akkor először nincs levegő, bezáll, igen, és akkor jön a levegő, és visszatér a hang. Igen. Igen. Az szerintem a science fiction film gyűjteményeknek egyik top jelenete, ami a hihetőség és átélhetőség szempontjából szerintem csúcs. Realisztikus, igen. Nagyon überrealisztikus. Szóval lényeg az, nem kell ezt már hülyeszöveget tovább mutatni, csak az, hogy például ez is, hogy ez a pályamódosítás, ez egy komoly dolog, amivel foglalkozni kell. Itt vannak ilyen legelső eredmények, itt nem akartam a Keops tudományról beszélni, mert az már tényleg csillagászat, és itt a Space Junkie közönsége tényleg inkább az űrös dolgok izgatják. Alapvetően nagyon sokan nézik az adást, úgyhogy egészen nyugodtan. Még a lényeg az, itt a legelső mérésnél, amikor egy exobolygónak a fedését mértük ki, ez így bal oldalon van az, hogy ugye csillag elé bekül a sötét korong, fölül látszik azt, hogy ott van egy világos korong. Jobb oldalon, alul látszik az a nagy mosóteknő alakú elhalványodás, oké, szuper. Ott legfölül, ha bezúmolsz, arra jobb fölső, arra picikére zúmolj be, légy szíves. Még, ez, köszi. Nézd meg a függőleges tengelyen a beosztást. 1 és 0,9998, tehát 2/10000 a két osztás. Ez a fényesség csökkenés, amit ennél az exobolygónál az okoz, hogy a nappali oldal bemegy a csillag mögé, az valójában a piros vonalak a lezökkenését, ha megnézed, az 1/10000. Bárki emlékszik még, hogy mi volt az 1/10000? A Föld nap előtt átnulásának a fényesség csökkentő hatása. Aha. Ezzel azt demonstráltuk, hogy ha lesz egyszer egy exoföld, tehát egy földméretű bolygó egy napméretű csillag előtt jelölt, akkor a Keops pontosságával annak az átvonulását a csillag előtt is képesek vagyunk megmérni. Uh-huh. Tehát effektív az a 30 centis, 32 centi effektív átmérő, 30 centis egyszerű távcső, egyszerű CCD-vel a 10000-es fényesség csökkenést nagy biztonsággal képes kimérni. Tehát ténylegesen a valamilyen szempontból, és mi bárhova tudunk nézni. Ez egy nagyon nagy előnye a Keopsnak. Ha azt mondja valaki, hogy a TESS felfedezett valami érdekeset, és oda kéne menni, akkor oda megyünk, azt megmérjük. Uh-huh. Az idei évben az összes kijövő Keopszik, az szinte az összes gyakorlatilag, nem mindegyik, de nagy része olyan TESS felfedezés, amit az amerikaiak űrtávcsőre felfedez, 27 napig mér, soha többet. Mi a Keopszal oda nézünk, és akkor felfedezünk még további bolygókat. Tehát volt olyan, hogy a TESS talált 4-et, mi meg még 2-t hozzá a Keopszal. Ezek fontos dolgok. Mennyire távoli csillagokat vizsgálunk egyébként? Tipikusan pár száz fényévre. Tehát ezek nem olyanok, akikkel elkezdünk majd beszélgetni. Tehát itt a Hello,
száz év, észreveszik, ezek itten dumálnak valamit a ennél csillagnál. Sziasztok, itt vagyunk, még száz év, és akkor 200 év múlva unokáink unokájának az unokái esetek hallják. Tehát itt ezeknél az exobolygóknál nem az a cél, hogy B-tervet keressünk a elromló klímájú földre, nem ez a cél. Itt az alapkutatás, a természet megismerése a cél. És nem is az a cél, hogy olyan civilizációkat keressünk, akikkel majd beszélgetünk. Mert még a legközelebbi csillag, ugye a Proxima Centauri is 4,1 fényévre van. És nem tudom, a legutóbbi műsorban veletek beszélgettem-e a kínai, azt hiszem itt beszélgettem, aztán kaptam e-maileket is ugye a háromtes problémáról. Igen. Azt hiszem, igen. Kaptam egy nagyon jó e-mailt utána egyik nézőtől, milyen jó, hogy arról beszélgetünk. Szóval az is 4,1 fényévre. Nem. Mi nem B-tervet keresünk a Földre, a Mars se B-terv, ezek az exobolygók se. Mi valójában ténylegesen azt akarjuk megérteni, hogy milyen gazdagság, milyen hányféle exobolygó, hogyan alakulhat ki, milyen csillag körül, milyen bolygók keletkeznek, milyen idős csillag, milyen fiatal csillag körül találunk már sok bolygós rendszereket. Egy csomó nagyon fontos, a tudomány szempontjából érdekes, de igazából már nektek se hiszem, hogy nagyon hosszú ideig le tudnám kötni a figyelmeteket azzal, hogy figyelj, 100 cikket írtunk a Keopsból, és akkor megmutattuk a TOI 778-nál, az AU mikroszkópinál megmértük-e? Nem. Nem akarok senkit ezekkel untatni, azért nem is tettem be ilyen Laci, tudományos szájdokat. Azt mondd meg nekem akkor, hogy, mert biztos vagyok benne, és tudom, hogy nagyon sok embert egyébként foglalkoztat, ettől nem lesz olcsóbb a kenyér, akkor mi értelme van? Azoknak az embereknek mit mondanál? Mi értelme van ezeknek a dolgoknak? Nézd, a Miskolci Adnatis Kft-be egy olyan 10 embernek 3 évig adtunk munkát. Ők a családjukat el tudták tartani abból, hogy a Keopsnak 1,2 kilós vackot 23-szor legyártottak különböző módon. De bocsánat, a high-tech-et fejlesztettük. Tehát most ha ez nem eredmény, annak a, mit tudom én, 10 ember plusz a családjai, mit tudom én, 50 embernek az életét 3 évig erősítette a Keops. Ez egy szerintem értékelhető. Az egy másik dolog, hogy most is itten beszélgettünk, most nem akarok tippelni, hogy hány nézője lesz egy hónap múlva ennek a videónak, valahol 10 000 és 5 millió között, hiszen valószínűleg nem tévedek. Diplomatikus válasz. Nem kockáztatok nagyot. Szóval a lényeg az, hogy a emberi kíváncsiságnál a csillagászat, az asztrofizika, az exobolygók, a bármi, az egy olyan téma, amire azt szoktam mondani, hogy a konkrét eredményeket szinte senki nem érti, de szinte mindenkit érdekel. Egyszerűen azért, mert érdekes. Mert főnézi a csillagos égre. Most 3 napig voltam egy részletlen egy eseményen, a Hunren, az egy leánykori nevén ELKH, 3 napig tartott a főigazgatóknak, meg mindenféle nagy tudósnak egy workshopot, és a legvégén ma délben az elnökünk, Gulyás Balázs elnökurunk tartott egy prezentációt, hogy milyen stratégia mentén fogjuk fejleszteni a Hunrent, és még ő is metaforaként 3 csillagot jelölt ki az égen, hogy majd akkor... és akkor így fogjuk majd a kitörési pontokat, és az egyik csillag előttem a hatékonyság növelés. Tehát a csillagok, a csillagászat, ez mint metafora, eleve volt itt egyszer egy énekes nőnk, ugye a Felicia.com, meg lehet találni egy magyar énekesnő, és vele beszélgettem arról, itt kint a Svápai Csillagvizsgálóban, hogy miért van az, hogy a művészek mindig csillagászat itt nem, nagyon sokszor használnak csillagok, holdra, bolygó, a szemet csillog, ó, de szeretlek, tehát mindenféle ilyen dolgokra használnak hasonlatokat, tehát egyszerűen az emberi lélek rezonál a csillagos égbolt szépsége. Innentől kezdve, ha én szállítok nektek, a közönségnek, a kedves nézőknek érdekes dolgokat, és ezáltal ők szellemi örömöt éreznek, akkor lehet, hogy a kenyér nem lesz olcsóbb, de mit tudom én, egy hónap múlva valahol 10 000 és 5 millió közötti embernek adtunk másfél-két és fél óra szellemi táplálékot. Igen. Ezt nagyon nehéz monetizálni. Uh-huh. A videók nézettségét a Google nagyon szépen tudja monetizálni, bízunk benne, hogy nálatok ez szépen működik. Az, hogy mit tudom én, 50, mi az árcímkéje annak, hogy 50 000 ember úgy érzi másfél óra után, hogy hú, ez de érdekes volt. Ezt nem tudod számszerűsíteni, ezért szoktam azt mondani, hogy mi annak a 10 mérnöknek adtunk munkát 3 évig.
És akkor azt mondjuk, hogy a high-tech gazdaság, és ténylegesen a Keops referencia volt az Admatisnak, hogy aztán például az Arielbe, a 2029-ben induló Arielbe egy nagyon komoly hőszigetelési feladatot megszerezze, meg még másik mindenféle dolgokat az Admatis elkapott, mert volt egy olyan jó referencia, hogy ő egy ibirtávcső leszállította, és tudom, hogy egyszer a Bárci Tamás mutatott nekem egy ábrát, hogy tényleg van egy ilyen housekeeping, ilyen fedélzeti szenzor, ami mutatja a hőmérsékletet a mérési térbe, és valami 10 000 Kelvinre stabil. Tehát magyarul az Admatis általi radiátor kiszállítja a hőt, nem marad bent semmi, és biztosítja azt a körülményt, hogy a CCD kamerában a termális zaj, amit a hőmozgás okozna, az minimális. Most akkor ezek után hadd mondjam már azt, hogy hadd legyünk büszkék arra, hogy ilyen hülye exobolygókkal adott esetben tudtunk ilyen fejlesztést is elősegíteni. Hogyne. Nekem nagyon tetszett egyébként, ugye nálunk volt a Dead Rivers, mert nagyon-nagyon-nagyon sokszor, és ugye pontosan a James Webb indítását megelőzően is sokat beszélt a csapatmunkára, akkor még sok mindenről nem beszélhetett, aztán utána, hogy elindult, ugye ment a beüzemelési fázis, és akkor ugye szépen folyamatosan láttuk azt, hogy emögött mennyi ember nagyon komoly munkája van. És ezt éreztem most is, hogy azért itt egy hálózat, egy ember hálózat dolgozott Európában, teljesen összehangoltan, mint a hangyák, tényleg egy nagy közös cél érdekében, és azért marha jó látni ennek a végeredményét, még hogyha a hétköznapi ember, mint például én is, azt hiszem, hogy na hát ilyen pufók csillagokért, minek, hát ilyen felvételek, hát hogy néz ez ki? És a mobiltelefonnal jobbat csinálok, ugye ezt szokták mindig a... Egyébként jobbat csinálsz mobiltelefonnal. Csak kérdés, hogy kinek milyen értelme van. Egyet hadd tegyek hozzá, amikor már elrepült, és már jöttek az első cikkek, akkor volt egy Science Team meeting, ahol részt vettem, és akkor a Willy Benz, azt hiszem ő, vagy voltam nála, nem tudom, Bernbe voltam valami miatt. És akkor a Willy Benz mondta azt, hogy nem is a Willy Benz, a Didier Kello, a Nobel-díjas. Ugye a Keops Science Teamnek 3 évig a Didier Kello, a Nobel-díjas, az első felfedezésért Nobel-díjat kapott, akkor most már professzor volt a Science Teamnek a vezetője, nem a Willy Benz, tök mindegy. Egy svájci nagyember mondta azt, hogy a legnehezebb az egészben az volt, hogy a 11 ország rendkívül különböző munkakultúrájú embereit összehangolni egy cél érdekében. Ahol spanyolok is vannak, ott délbe siesta van. Ahol olaszok is vannak, ott na mindegy. Szóval, ahol van német precizitás, van magyar mindent. Az utolsó pillanatban nem egyébként az Admatis volt a legelső, ami leszállította az általa vállalt eszközt. Tehát az Admatis ilyen jó munkát végzett. Szóval, lényeg az, hogy ezt mondta, hogy ő a saját szempontjából, igen, a Willy Benz volt. A legnagyobb sikerének azt tartotta, hogy képes volt a 11 ország kulturális különbségeit áthidaló módon egybetartani a csapatot, hogy megvalósuljon ez az eszköz. 105 millió euró mai, árfolyam 390, mitén 40 milliárd forint. Ez nem egy drága misszió, ez egy small mission, S mission, ez volt az első. És azért hadd tegyem hozzá, amikor még az ESA-ba szolgáltam, akkor már megszületett a döntés, hogy nem lesz több S-mission, nem lesz több small mission, átalakították fast missionre, és most már fast missionben gondolkodnak, ami ilyen 50 millió euróba kerül, vagy 100 millió alatt, de megvalósítható 3-4 év lefutása alatt. Tehát nem lesz többet olyan small mission, mint a Keops, hanem most már fast missionben gondolkodnak, azt hiszem a Comet Interceptor az első fast mission, de az is eltart 7-8 évig. Szóval a lényeg, ami lényeg, hogy ez a összefogni egy ilyen európai dolgot, ez egy ránk nagyon jellemző dolog. És igen, lassabban mennek a dolgok az ESA-ba, nehezebb adott esetben átidalni a kulturális különbséget, de aztán amikor sikerül, akkor meg viszont rendkívül, hogy mondjam, örülünk. Tehát azért ezek tényleg... Amerikában mindenki angolul beszél, és tényleg van egy kulturális, egy uniformizált, nem az se uniform, az hülyeséget mondok, de amikor sokkal inkább egy országon belül kell a dolgokat csinálni, ott a sokkal egyszerűbb. És nem véletlen egyébként még egyszer, Európa azért is van lemaradva, mert hát itt 20 nyelv, nem beszélik egymást, angol a közös munkanyelv.
csomószor voltam termekben, egyáltalán egy native English speaker, tehát angol anyanyelvű ember nem volt, és mégis az angollal társalogtunk egymással. Tehát ez egy nagyon másképp működő kontinens, aminek vannak hátrányai, én itt hadd mondjam azt, hogy a sokszínűségét én azért általában előnyként élem meg. Igen. Igen, igen. Amerikát felhoztad. Hadd zárjuk a műsorunkat azzal, hogy egy picit elkalózoljuk a kedves nézőket az Egyesült Államokba, mert ugye, és tényleg neked is azt tudom mondani, hogy mindenféleképpen, ha bármikor lesz rá esélyed, akkor látogass el Képkeneverelbe, és mindenképpen nézd meg egy rakétaindítást. Mert én tudom jól, hogy azért már ez is a beszámolód alapján óriási élmény lehetett kijutni Kourouba, és látni azért, még hogyha távolról is azt a Soyuzt ugye elindulni. De hát az Egyesült Államok az tényleg erre, nem is tudom, ez az egész floridai képkeneveleli hangulat, ez abszolút erre van kihegyezve, hogy ott az élmény, tényleg, hogy az ember szó szerint megfertőzze ez a fajta, nem is tudom, az űrkutatással, űrutazással kapcsolatos szenvedély. És ugye mi ellátogattunk oda, és hát ez egy két olyan akkora szerencsénk volt, csak hogy egy kicsi párhuzamot hozzunk mondjuk a te indításod észleléseddel, hogy mi ugye egy hétig voltunk Floridában, és az utolsó esténken, az utolsó napunkra koncentrálódott kettő darab indítás, és Dávid, segíts ki, 1976-8-ban volt utoljára... 67-ben volt, amikor a Gemini 8 és az Agena egymás után ment föl. Egy nap, pár óra eltéréssel. Hát ez itt kicsit több volt, de hogy egy naptári napon belül volt két indítás. Igen. Az is tényleg jó néz ki. És zseniális, és ez, tehát találkoztunk egy ismerősünkkel, akivel én, mint ISS fotós, ugye, ő is, tudom én, mindegy, beszéltünk online, és én mondtam, hogy mi megyünk ki. És ő mondta, hogy hát akkor ő tud egy nagyon jó helyet, és például ezt a ULA-nek az Atlas 5 indítását, azt mindenféleképpen onnan nézzük, mert hát onnan lehet rálátni az indítóállásra. És eset látszik, hogy ott van az én kis 72x420-as Skywatcher távcsövem, amivel ez az előbbi indítást lelőttem, de mondták, hogy szigorúan nézzük. Tehát, hogy ne gépészkedjek a fotózással, meg ne próbáljam meg, nem. Állni, és nézzük, és hallgassuk, és lássuk, és egyszerűen zseniális látvány volt, én tudok betenni erről csak nagyon gyorsan egy fotót, tehát, hogy maga a... Tehát ezt a Bocz Bálint készítette... Hát ez sem adja vissza. Nem. Tehát egyszerűen annyira fényes, és ebből a szempontból sajnáljuk, Laci, hogy te nem tudtad átélni konkrétan az, hogy teljesen tiszta időben lásd a nyitás, mert egyszerűen nem tudtál volna belenézni a Soyuz fényébe sem annyira. Igen. Tényleg a napot nappal vetekszik kb. Mármint a csillagunkkal. Igen, a fény. Tehát elképesztő, hogy milyen fényt tudnak ezek a rakéták kibocsátani. Igen. És ugye ezt a Bálint csinálta, készítette ezt a felvételt, tehát azt úgy képzeld el, hogy 15-20 percre voltunk a napkeltétől, és ahogy szépen elindul felfelé ez a rakéta, ahogy egyre magasabbra ér, ez ugye ennek két szilárd hajtóműve van, tehát mindenképpen garantált, hogy van füstfelhője, vagy füstcsóvája, bocsánat. És ugye szépen ment felfelé, az egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon-nagyon egyre színesebb csíkot húzott maga után, itt mindjárt szépen ilyen különböző felvételeket, mert ez már a második indítás, ami ez egy Falcon 9 indítás volt a SpaceX-től, és hát ugye ott voltunk, ott van ez a bazi nagy C-11-es tárcs, és látszik ez a színes csóva, amit így szépen megvilágít a napon, hogy egyre magasabbra mászkált ugye ez a rakéta, és ugye fokozott szétválás, és mit tudom én, és rá 12 órával lementünk este a tengerpartra, úgy, hogy az ember ott áll a Playa Linda beach-en, a lábam éppen mossa a tenger, és akkor ott van tőlük nem messze az SLC 40-es indítóállás, ugye, és hát Dávid, hát de csak én beszéljek. Tehát tényleg ez egy zseniális élmény volt, és azt már ugye én már videóztam, és hát mindjárt látszik a felvételem.
akinek ja, hát igen, igen, kétszer összejön, az másodjára már videózik. Abszolút, tehát bónusz volt, és hát ugye mondom megint ISS fotósként, nekem ez egy kötelező dolog volt, és marhára örülök neki, hogy, hogy tényleg soha nem videóztam még rakétaindítást, és szerencsére sikerült úgy belülni a, nem is tudom, az expozíciós időt, hogy végig viszonylag élvezhető volt, pontosan jó volt a felszerelésem, a távcső és a fényképező, pontosan egy olyan kombó volt, amivel a maga a Falcon 9 az úgy nem is volt túl nagy, nem is volt túl kicsi az indításkor, ott egyébként ott az embertömeg fölött vártuk. Ennek a helyszínnek az volt a hátránya, hogy ugye nem látsz rá az indítóállásra, de hát akkor is mennyire voltunk? 6 kilométerre? Kb. Az indítástól? De igen, tehát hogy akkora szerencsénk volt, olyan tiszta idő volt, mert azért Floridában is elég bőven tud lenni pára, még ha nem is az egyenlítőnél van, de hát azért ott is elinni a páratartalom. Szóval tényleg óriási szerencsénk volt egész nap, hogy reggel is, meg így este felé is ilyen, még elnyújtott árnyékban is ilyen nagyon jó kis felvételeket tudtunk lövöldözni. Hát igen, igen, tehát így azt nem tudom, hogy egyszer majd Soyuz fogunk látni, de biztos az is nagy élmény volt neked, Laci, de ha tényleg alkalmad adódik, akkor amerikai rakétákat is egyszer nézd meg az Egyesült Államokból, mert nagyon nekem komoly. Nekem ez egy ilyen meglepetés volt valójában, én nem készítem rá előtte, és akkor jött az e-mail, hogy hát ha Párizsig eljutunk saját költségén, akkor lesz egy ESA chartergép Kuruba, és akkor úgy voltam vele, hogy basszus, ezt látnom kell. Aha. Mert akkor utoljára még tetted. A Földön. Tehát nyilván érdekeltség. És azóta is, például most, amikor idén a Juice indult, akkor voltak magyarok. Mert a Facebookon ismerősem uh-huh. Nagy János, ő például ott volt kin Kuruba, és akkor megnézte, mit tudom, mi a utolsó Ariane, mi vitte fel a Juice-t? 5. Az utolsó Ariane 5 indítás, és úgy tudom, hogy szerencsé volt, hogy teljesen derült időben nézték. Ez nyilván bazi szép lett. Tehát, most nekem érdekeltségem már annyira mélyen, mint a Keopsban nincs, sem a Plátóban, sem az Árielben, de a kollégáim, Szabó Róbert, Kis Csaba, Szabó Gyula, ők a Plátóban is, meg az Árielben is, co-i, tehát co-investigator, meg co-pi-i szintig föl tudtak jutni, tehát ugyanúgy bortagok, tehát irányító testeti tagok, mint én, tehát ők is véletlenül majd 27-ben, 29-ben fognak kapni meghívást a részételre. Aztán, ha véletlenül valamelyiknek nem lesz kedve, akkor én szívesen. Ott egy ESA ember volt, aki mondta, hogy neki ez már 20-valahanyadik, és azt mondta, hogy ő az összes nem tudom mennyit, egy ilyen idősebb úriember volt, és azt mondta, a buszba mentünk a fene felé, higgyem el, mindegyik más. Igen. Mindegyik más milyen. Hiába látod 24-et, egyik sem volt még ugyanolyan, mint a korábbi. Bármelyik korábbi. Mm-hmm. Tehát, hogy ez biztos, hogy ha csak tényleg az indítál pár kilométerre bárhol meg tudod nézni, ez egy eszméletlen nagy élmény. Az, hogy nekünk meg ott volt a privilégium, hogy az irányító teremben tudtuk nézni, hogy hát nem, az... 1 óra, 27 perc, 45 másodperc, 44 másodperc, ne is, mit tudom én, azt mondja, 3000, 5000-ször meghaltam, és 5000-ször újjászülettem másfél óra alatt, minden egyes másodperce várva azt másodiknak reggel, hogy leáll a dolog, szóval az egy plusz dolog volt, de nyilvánvalóan eszméletlen látványos, tehát valószínűleg a napfogyatkozásra összevethető a dolog. Igen, igen. Ezt a rást... Hát ugye sokszor szoktuk mondani, hogy annyiféleképp, 10000 féleképpen tud félremenni, és csak egyetlen egy olyan út van, amikor tényleg megvalósul eleve az indítás, és sikeres is. Igen. És ezt az egy alkalmat, ezt nagyon nehéz kiszúrni, vagy megélni. Igen. Tehát tényleg, ahogy megbeszéltük ebben a műsorban is, hogy az űrbe kijutni nagyon nehéz a mai napig, és abszolút nem lehet rutinnak tekinteni, még amit a SpaceX-ben az sem, mert bármikor ők is elhasalhatnak. Igen. Szóval tényleg, aki lát egy indítást, az annak tényleg utána kicsit így szinten megváltozik az élete. Igen. Attól függetlenül, hogy mondjuk nem annyira rakétaindítás őrült, mint mondjuk talán mi, de akkor is önmagában az élmény, tehát a látvány meg a hang, azt hogy átélni a télőben, az teljesen más, mint így a kamerákon keresztül nézi, mert egyszerűen nem adja vissza sem képügyileg, sem hangügyileg azt a hatást, amit ott át lehet élni élőben. Nézd, ott megállhattam ugye a Soyuz indító kráterén, ez a nagy beton gödörni, ahonnan repülnek fő a dolgok. Az magába, és ott volt mögötte a rakéta. Be is vittek minket az Ariane 5-nek, mondjuk az egyiket. Eleve azok hatalmas nagy csarnokok, amiben ott van, és akkor odaállsz, és akkor rájössz arra, hogy tetszik, nem tetszik azért az űrkutatás, mégiscsak az emberi technikai civilizációnak az egyik csúcs eredménye. Bizony, bizony. Nem. Vannak más csúcseredmények is, kétségkívül,
de amikor ott állsz egy ilyen akkora nagy, ilyen, tényleg ez az indítás, amikor elkezdik összerakni, és belerakják a dolgokat, és nem tudom, és akkor megállsz alatta, én is ott álltam Ariane 5-nek a mitten kipufogó, nem tudom, ez a kifufókkal, mit tudom, mi a pár, alatta, mellette, meg ott az a kis nem tudom, ilyen lánctalpas valamik, amiket kiviszik, aztán az egészből kihúzzák. Ariane 6-ot is megmutatták, hogy majd onnan fog repülni, ha repülni fog valaha. Szóval, hogy azért úgy rájöttem, hogy nagy vas, nagy dolog, és tényleg ez minden hátrányával, minden problémával mégiscsak az egyik csúcsunk. Az biztos. Csúcseredmény. És európai, pontosan. És az, mert ráadásul Európa, oké, Amerika az előttünk van, Kína és szépen előzget, csomó szempontból India is ott van, tehát van egy szerintem egészséges verseny, uh-huh. A teljesen védelmi felhangokkal nagyon sok országban, több országban is, de mégiscsak van egy verseny, ami bízunk benne, hogy aztán mivel pontosan a technikai civilizációnak a csúcstermékek közé tartozik, uh-huh. Bízunk abba, hogy adott esetben aztán az applikációk, az alkalmazások azért visszahathatnak a hétköznapi életünkre is, és nem csak a hülye klasszikus példákat akarom mondani, a GPS-től az a hülye teflonik, hanem mit tudom én, amikor tudom, vagy egyszerűen beszélgettem valaki, hogy a holdfázis, vagy mi a holdbázison a helyszíni erőforrás hasznosítás. Igen. Olyan technológiákat fog igényelni, amelyek adott esetben egy 50 fokra melegedő Szaúd-Arábiába, ahol aztán nem hideg lesz, hanem a erőforrásoknak a szűkössége adott esetben megnő, vagy Afrikába is lesznek élhetetlenné melegedő országok, ahol a erőforrások, helyszín erőforrások minél hatékonyabb kihasználásában lehet, hogy vissza fognak aztán köszönni azok a technológiák, amiket legelőször egy gyakorlatilag rongyrázásnak is föltüntethető holdbázishoz fejlesztünk ki először. Igen. Azt szerintem nem rejtjük vége alá, hogy ezen a csatornán mi teljes mértékben az inspirációs szerepet szeretnék betölteni, és az csak egy dolog, hogy mi jártunk Amerikába. Itt például betettem a dokumentumfilmeket, a Rakéták földjén című. Hát 5 részesre tervezett, még csak 2 rész került ki, de ott szanaszét össze-vissza bejártuk a Kennedy űrközpontot. Az önmagában egy olyan érzés, ami, vagy egy élmény, ami megváltoztathatja egy embernek az életét. De itt tényleg az, hogy hozzád hasonló vendégeket hívunk, akik igenis mutassuk meg az embereknek, hogy ez nem csak úri huncutság, meg pénzégetés, hanem inspiráljuk a jövő generációt. Tehát azt, hogyan forintosítod, hogy az 5 éves Julcsi, vagy a Petike, az megnéz egy indítást, és azt mondja, hogy hú, basszus, én ezt akarom csinálni, vagy én kutatni akarok, vagy én csillagász akarok lenni, vagy bármi. Csak az, hogy ne otthon üljél. 5 éve később űrmérnök lesz, mint az Eszti. Pontosan. Például. Pontosan. Pedig ő nem is nézte még a Space Junkit. Szóval abszolút, ezért hívunk ilyen embereket meg, mert úgy gondoljuk, hogy ez az alapja. Tehát az ember mindig is egy olyan lény volt, aki tehát ezért másztuk meg a legmagasabb hegyeket, ezért mentünk le a legmélyebb óceán bugyraiba. Tényleg ezért szeretjük a kihívásokat, mert igenis szeretnénk valamit elérni, és szeretjük a kihívásokat. És az űr biztos, hogy a következő frontvonal, ahol igenis hihetetlen ásványi kincsek is, felfedezések is, technológia, tehát ez mindenlőre fogja vinni az emberiséget. Csak hát ahhoz kell az új generáció, akik ezt olvastam valahol, hogy az emberiség meg van fertőzve a felfedezés vágyával, és talán ez uh-huh. egy ilyen elég jó mondat. Igen. Van egy terminus technicus, angol szakifejezés, curiosity driven research, tehát a kíváncsiság uh-huh. vezérelt kutatás. Uh-huh. Ez bennünk van, ez valószínűleg azóta, hogy a fáról lejöttünk, hogy ott a másik fán finomabbnak látszik a banán, menjünk már át oda. Ez azóta, az elmúlt 2 millió évben. Igen. Ez úgy velünk volt, igen. A kíváncsiság. Igen, sajnos az állati mi voltunk, az természetesen az még mindig húz minket vissza valamilyen szinten. Lásd háborúk is, lásd olyan konfliktusok, amely, vagy olyan, nem is tudom, az emberi természetnek bizonyos dolgai, ami azért nem segíti a haladásunkat, de én úgy gondolom, hogy még így is, hogy ez a maroknyi tudós társaság
viszi a hátán az emberiséget technológiailag, mert ez történik, mert ezért van mobiltelefonunk, ezért tudunk utazni. Azért az iparban milliók dolgoznak, így azért van. Azt tegyük hozzá. Tehát azért ez a high-tech szektorban egyre többen dolgoznak. Tehát ez a hozzáadott érték az ott a legmagasabb. Tehát az iparunknak az egyik vezére, és abban az ügy az egy a sok közül. Igen. De igazad van. Bocsánat, hogy félbeszakítottak, múltkor valaki rám is tudott, hogy mindig belebeszéltek egymás szavába, mit tudom én. Mi ezt így szeretjük. Elhallgatom. Nem, alapvetően nézd, én úgy gondolom, hogy a két órát most lépjük át 10 másodperc múlva. Én szerintem egy nagyon hosszú, nagyon informatív és kimerítő adást láttunk tőled, pontosan előadást láttunk tőled, hallhattunk tőled. Nagyon-nagyon tetszett a kurú élményed, nagyon tetszett az, hogy egy kicsi bele pillantást láttunk ugye ebbe az egész Keops űrtávcső küldetésbe. Az, hogy ugye én nekem mondom, ez egy meglepő dolog volt, hogy a pufok csillag igenis jó. Én asztrofotós vagyok, amatőr csillagász, és az nagyon nem jó, hogyha pufok valami. De ezért nem vagyok kutató. De kinyílt a kupa. Hogy kinyílt a kupakolók egyesülete, nem csapott vissza, kinyílt ez a hülye kupak, és működtet. Annyi mindenen félre tudott volna csúszni, és a legvégén fölrobbanhatott volna a rakéta, 2000-ből a 2001-ből a hatodik kudarc is lehetett volna. Tehát ténylegesen nekem nagyon nagy, megmondom őszintén, nekem ez volt az eddigi szakmai karrieremben a leghosszabb egy projekt, amire oda tudtam fókuszálni. 2012. november, amikor jött a döntés, és akkor megkerestem a Willy Benzet, most van 2023. szeptember, azt mondom, hogy ez 11 év, és ebben a 11 évben, amikor tudománnyal tudtam foglalkozni, tudománymenedzsment mellett, akkor a Keops vitte a legnagyobb figyelmemet. 11 év. És én nem vezetője voltam, tényleg csak a magyar zászlórút tartó. Nyilván tettük, mi is beletettük a kreatív energiákat, a Szabó M. Gyula nevét mindenképp emeljük ki, mert ugye a Simon Attila, aki bennbe dolgozik mindmáig, ő kettőnk közös doktorandusza volt, sőt, harmadik témavezetője volt Szatmári Károly, aki nekem is, meg a Szabó Gyulának is a doktori témavezetője volt a Szegedi Egyetemen a korábbi 20 évben. Tehát ott egy ilyen nagyon érdekes, hogyha a doktori témavezetőnek a gyermeke a doktorandusza, akkor egy nagyon csúnya sokgenerációs vérfertőzésnek a végeredménye Simon Attila, akinek a Szatmári Károly doktorandusza, Kis László doktorandusza, Szabó M. Gyula volt együtt hárman a témavezetője. Tehát miért az Exoholddal kapcsán nagyon sok előzetes tanulmányt végeztünk azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet majd optimálisan Exoholdat találni, de aztán azóta azt olybá tűnik, leginkább Dobos Vera nevét említhetném, akit a Csillagászat Intézetből végzett ilyen kutatásokat, hogy azért nem találtunk még, mert igazából inkább a 100 napos, vagy még hosszabb periódusú, keringési periódusú bolygók körül várható, a rövidebb periódusúak, mert egyszerűen az égi mechanikai hatások kipenderítik a holdakat, nem lesznek stabilak milliárd évekig. Szóval a lényeg az, hogy itt ez a terület volt az, amiben tudományt bele tudtuk tenni, szoftvert is fejlesztettünk ilyen, először nem is tudom, a LabVIEW-ba írta az Attila a kódját, ilyen szimulálót, aztán át kellett azt hiszem talán Python-ba írnia, tehát ilyen dolgokat csinálunk, és akkor hozzá kellett manuálokat írni. Tehát nekem ez egy 10 év az életemből, aminek amikor egy tetőfok volt az indítás, és azóta jönnek a cégek, most hamarosan lesz majd egy nagy presztízsű labban egy nagyon érdekes eredményünk, de hát nem mondhatok még erről semmit. Valamikor októberben lesz a megjelenése, meg sajtótamtamok, de nekem nagyon tanulságos volt az, hogy egy évtizedet beletenni valamibe, és aztán a végén kijött az eredmény is. Ez egyébként nagyon szép példája volt annak, hogy a döntéshozóink, akik tipikusan politikusok, 4 éves ciklusokban tudnak csak gondolkozni, még egy ilyen small missionnek is, igazából a teljes élettartama a adathasznosítása együtt 12-15 év. Tehát nem a választási ciklusoknak az időskálá, és egy juice, vagy egy Ariel, vagy egy Comet Interceptor, vagy egy Plato, a Plato az már 2008-ban, 9-ben, aztán azt lelőtték, aztán 12-ben újraindult, és aztán 30-ban fog majd működni. 20 év. Tehát nekünk ilyen időskálákba kell gondolkozni, amikor ilyenekhez bedolgozunk, és hát ez megmutatja azt, hogy akik most
témavezetők, mire megvalósul 20 évvel később az az űrprogram, már rég nem ő fogja a hasznosítást csinálni, hanem a doktorandusza, vagy még lehet, hogy a doktorandusának a doktorandusza. Uh-huh. Szóval nagyon más időskálákon zajlanak itt a tudományban az ilyen típusú fejlesztések, és aztán a végén ugye jönnek az eredmények, és akkor azt mondjuk, hogy igen, beírtuk a nevünket néhány érdekes felfedezéssel ennek az érdekes űrprogramnak köszönhetően is. Hát megint csak én arra vagyok büszke, hogy itt Magyarországon megvan az a tudás, nem csak a tudósok részéről, hanem az űriparban is, hogy ilyen tudományos missziókhoz is képesek vagyunk az ESA kvalifikációknak megfelelő alkatrészeket gyártani. Uh-huh. Nyilván azért az igaz, hogyha mi építenénk egy nagy komoly űrtávcsát, de hát ugye a Keops árcímkéje 40 milliárd forint, nem hiszek abban, hogy ilyen típusú projektre kapnánk bármifelé, és én nem is szeretnék a magyar államtól 40 milliárd forintot, hogy egy ilyet mit csináljunk, mert azt gondolom, hogy az adófizetők pénzének a nem a leghasznosabb, legnagyobb, legjobb hasznosítása lenne, de persze az ember lehet ambíciózus. Nagyon sok minden dolog történik az űrben, ahol a miniaturizálás, a CubeSat alapú műholdak kitágították a lehetőségeket. Ugye itt megint csak a Csillagászat Intézetből Pál András nevét hadd említsem, akinek most már 2,5 éve működik a Bajkonurból 21 márciusban elindított GRB alfa jelzésű CubeSat alapú. Uh-huh. Szóval itt nagyon sok érdekes dolog van, uh-huh. és itt megint csak a fiatalok bevonzására ezek kiválóak. Így van, így van. Így van. Hát bízunk benne, hogy ez meg is fog történni a jövőben. Valaki kérdezte korábban egyébként, hogy az elmúlt években nőtt amúgy a kutatók száma, vagy nem is tudom pontosan valami... Figyelj, elárulok egy kulisszatitkot. Valami ilyesmit, igen. Tehát a Csillagászat Intézetben 7 év, tehát 2 számot mondok akkor. Amikor én a Csillagászat Intézetben kerültem 2009-ben Ausztráliából, 30 kutató volt, most 65. Tehát megdupláztuk az elmúlt 13 évben a kutatói létszámot. Egy másik szám, van egy olyan programunk 16 óta, hogy Csillagdei Demonstrátor program, egyetemistákat várunk ide, fizetünk nekik egy kis pénzt, hogy ne kelljen a gyors étterembe felszolgálni, hanem inkább itt dolgozol, és fizetünk nekik, és akkor járhatnak egyetemre is. Demonstrátori programnak hívjuk. Most idén meghirdettük, tehát újakra nagyon kevés forrásunk van, 21 diák jelentkezett. Azt mondom, hogy legalább 4-szeres, 5-szeres túljelentkezés biztosítva. Tehát na, jönnek a legjobbak. Tehát érted? De azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sokan csalódottak lesznek, mert nem fogjuk tudni őket fölvenni, mert 21-en jelentkeztek a néhány helyre. Ami. Szóval, tehát a lényeg az, hogy de egyébként igyekszünk mindig többet. Tehát nehogy valaki a nézők között, aki a demonstrátori pályázatot beadott, most arra gondolni, akkor most biztos el lesz utasítva, nem, ezt még nem tudjuk. Csak azt mondom, hogy jönnek hozzánk egyetemisták, szuper. És nem csak az eltér, a BMR-ről is. Hirdettünk kimondottan így, hogy űrmérnöki fejlesztéseket a Pál Andris csapatába várunk egyetemistákat, hogy lehet itt nálunk dolgozni. Nem fizetünk van nagyon sokat még egy egyetemistának, de próbáljuk azt, hogy tényleg ne kelljen elmenni a gyors étterembe krumplit adni, vagy hogy milyen hamburgert kérdésekkel koptassa a nyelvét, hanem inkább azt, hogy hol van a legújabb Python kézikönyv, vagy hol van a C++ referencia, hogy most akkor cseréljük ki ezzel a Raspberry Pi-ba, nem tudom milyen forráskódot. Igen. Na hát ezt mindenképpen... Kedves nézők! Tessék lájkolni a Kis László Csillagász YouTube csatornát is. Így van. Akartam mondani, hogy a leírásban megtaláljátok Laci csatornájához vezető utat, úgyhogy tessenek nézni Laci műsorait, tessenek mindenféleképpen követni a csillagászatot is. Természetesen mellette lájkoljátok a mi műsorainkat is, tényleg idatkozzatok fel, beszéljetek ezekről a témákról, beszéljetek rólunk, beszéljetek Laciról, tényleg ez egy ilyen nagyon jó kis szimbiózis, és természetesen Lacit várjuk majd a jövőben is vissza, mert egyrészt ti is imádjátok, mi is szeretünk veled beszélgetni, és hát reméljük, hogy találunk útközön pontot, mi azért próbálunk nem nagyon elcsúszni a csillagászat felé, azért próbáljuk az a te területed, tényleg arra megvan egy tökéletes felület, azt te hál' Istennek nagyon aktívan le is feded, és egyébként nagyon sokan szeretitek Lacit a személyiségért. Én például kifejezetten élveztem, amikor Jerevánból bejelentkezett, és belehallgattunk a jereváni
rádió, olyan rádió nekem kell. Hát az valami zseniális volt. Azon két nap, mínusz meg plusz gombbal, meg az antennával tekergetted. Na mindegy, nekem amúgy is ez marhára bejönnek ezek a dolgok. Rá meg lehet találni a Jereváni Rádiók hírei címe. Fantasztikus. Teljesen jó. Fantasztikus. Még amivel adósok vagyunk, jöttek különböző felajánlások. Először is köszönjük Falusi Andrást, alacsony földkörüli pálya támogatási szinten, valamint jöttek itt hát egész komoly mennyiségben csatornatagság felajánlások. Ad Astrálnak köszönjük szépen az 5 csatornatagságot, tényleg nagyon szépen köszönjük neked folyamatos kitartó támogatásunkat. Vég Andrásnak 1 csatornatagságot ajánlotta fel, Tamási Endre 5 csatornatagságot ajánlottál fel randomra nézőnknek, valamint Frűvald Istvánnak köszönjük a 20 eurós támogatást. Mi tudjuk, hogy te nagyon szereted kifejezetten Kis Lacit, úgyhogy remélem, hogy egy kicsit a kedvedre tettünk ezzel, valamint Kukurikúnak köszönjük, Kukurikú 73-nak köszönjük szépen a támogatásod, és azt írja, hogy köszönjük az adást. És nem tudom, hogy te nézted-e, Dávid, kihagytam-e valamit, vagy esetleg írogattad, de remélem, hogy nem hagytam ennyi. Ki. Én is ennyit regisztráltam. Senkit, tényleg lájkoljatok. Na, még akkor még Vég Andrásnak köszönjük egy 3.14. Köszönöm az újabb érdekes adást, szép estét nektek, nagyon szépen köszönjük. Természetesen várunk vissza, Laci. Mi a háttérben fogunk majd társalogni, és próbálunk valamit majd még ebben az évben. Igen, mondd, Laci. Én meg a nézőknek köszönöm szépen a figyelmet, láttam itten szép számmal voltak. Köszönöm tényleg mindenkinek, hogy a péntek estét, ha ki tudtuk tölteni valami kis színesse, akkor mondjuk azt, hogy akár egy egész jó műsort is össze tudtunk hozni. Én meg nektek köszönöm a meghívást, mert hát az ember nem triviális, hogy az ember ide hívják, oda hívják, és aztán mindig sikerül összehozni a dolgokat. Szerintem így visszanéz az elmúlt 129 perc, szerintem ez egy tök jó adás volt. Csak egyet, abszolút. Csak egyet tudunk érteni. Még egyszer köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk, Laci. Neked jó hazaautókázást, biztonságban, a kedves nézőknek meg, ahogy mi ezt szoktuk mondani, jó belly flopot az ágyra, a tolóerő legyen veletek, hajrá Team Space, hajrá Space Junkie. Sziasztok, jó éjszakát! Sziasztok, hello! Hello!